Morning Show. Magyarország első és egyetlen morning show-ja. Jó reggelt! És most, hölgyeim és uraim, elindul Magyarország első számú reggeli műsora. A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Akik nélkül nincs reggeli rádiózás. Ez itt a Morning Show. 6 óra után 12 perce. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello, Feri, hello, Jani. Sziasztok. Jó reggel. Hello mindenkinek, drága hallgatók. Még egy kis hangköszörülés, még egy kis beállítgatás, és aztán kezdjük a reggelt. Hát itt vagyunk. Hétvégén énekeltél valahol. Milyen? Hétvégén fellépés volt, igen. Sokat énekeltem, túlénekeltem. Nem tudom, mi van. Van egy kis rekedtség. Ja, a kis pollen megviseli szerintem a hangszálakat. Engem most legalábbis ez kínos. Már egy hete. Aha. Allergia? Aha, nem vagyok megfagyva. Ezt mégis állandóan köszörülgetem a torkomat, meg mindenféle ilyen izéket, ilyen kis hurutos érzeteket élek át itt a torkomba. Szerintem ez a pollen. Most minden van a levegőben, ráadásul hétvégén, nem tudom, hogy nálatok mi volt, de nálunk szombat-vasárnap ilyen rekkenő napsütéssel egybe kötött szélvihar volt, de folyamatosan. Tegnap erős volt, igen, ráadásul bográcsoztunk tegnap, tehát égett minden, aminek nem kellett volna, mert vendégsereg volt nálunk, aztán azt mindent meggyűjtött. A szomszéd túlja sorra. Átjönnek Marika néni, nem előbb belőttük a tüzet, amit ne jöjjenek át, átér a tűz. Minden égett, aminek nem kellett volna, de a dolog aztán jól sikerült, de olyan szélvihar volt, leginkább délelőtt. Aztán délután nálunk így eláldogált, de a délelőtt az elképesztő. Az elképesztő kemény volt. Nagyon irigyeltem a vivicsításokat. Voltak vagy 30 ezeren, kinél most nem voltam, de arra gondoltam, hogy milyen jó lett most szembeszélve futni a rakparton. Ott nincs, ami megfogja, neki feszülsz. Viszont visszafele meg toll, nem? Nem hát igen, hozni, ezzel kell vigasztalni magad. Igen, és hogyha szerencséd van, akkor pont megfordul a szél iránya, amikor odaérsz fél távhoz. Tegnap volt, láttam, igen. De valami brutál tömeg. 30 ezer ember. Összesen, hát ez azt jelenti, hogy az összes távon ennyien indultak. Ez is egy ilyen magyar csúcsnak számít. Most már irgalmatlan nagy rendezvény nőtte ki magát, de tényleg brutális, hihetetlen sokan voltak. Napos volt, aztán igen. Már szombaton is futottak a kicsiket, kis távokat, és akkor vasárnap meg neki mentek. De 30 ezer ember, elképesztő. Az komolyan. Nekem is sok ismerősen futott, mondta, hogy itt fut, ott fut, ennyit fut. Láttam, hogy celebjeink is megmozdultak. Mindenki futott? Hát, láttam, illetve nem én láttam, a Viki mondta, hogy kik posztolnak, hogy a kaszától kezdve mindenki. Mindenki megy ki, és úgy látszik, már ez ilyen, nem, vagy végre nem a Sztori Gála, vagy nem tudom, hanem már ilyen futóversenyeken kell megjelenni. Hát, nem? Tehát, hogy ennek már úgy valahogy... Igen, a szokott csontokat már leszopogatták, akkor most jöjjön ez. Igen, most már valami újat. Tényleg nincs semmi, amit most kirakad? De tényleg nincs semmi? Akkor az is egyszerre meg volt? Akkor basszus, akkor akkor el kell menni futni. De hogy tényleg nagyon sok celeb volt állítólag. De nem baj, hát az a jó, ha ilyeneket csinálnak, jó, ezenek jobb üzenete van. Jobb üzenete van, mintha nem tudom, a korvettjén süti a rántott, tehát nem. Baj. Az is jó volt nekem. Szóval, hogy nekem az is tetszett, a reggelizős képek használnak korvetten. Jó, az biztos teljesítette egyébként, gratulálunk neki utólag is, meg Julink is futott. Arról konkrétan tudok, mert ő is posztolt, igen, és félmaraton távon indult, és le is tudta. Úgyhogy szép volt, gratulálunk neki. Neki ez egy régi vágya volt, benevezett, hogy egy fejben már benevezett idén egy félmaratonra, meg egy maratoni távra is, de hát ugye a gyerekekkel náluk is, meg ugye a családdal vannak időnként problémák, ahogy mindenhol vannak, és emiatt nem tudott eleget futni, és kétséges volt, hogy indul-e, aztán bevállalt, és egy kicsit egy ilyen biztonsági tempóssal le tudta szépen. A félmaraton? Aha. Tegnap? Aha. Hát az nagy az. Szerintem elsőre szinte mindegy, nem? Hogy ott vagy, ott nagyon kell futnod. Nem. Elsőre megcsinálja az ember, az már öröm. Majd a következő, hogy a Júli ráhúz, és akkor jobb. Meg akkor is csak a versenyezni az ember csak saját magával. Mindig elmész, egy bármilyen versenyre elmész, akkor mindig vannak olyan emberek, akik sokkal ügyesebbek nálad, genetikailag edzettebbek, stb. Fejben jobban ott vannak. Nem, magaddal kell versenyezni, és akkor az már pont jó. Úgyhogy Julinak most nem kellett megvernie senkit, hiszen ez volt az első. Így van. Majd találkoztam Julival szombaton az arénában, mert voltunk ezen a John Williams, nem tudom min. Az ott volt egy nagy gyerek. Gyereksereggel elmentünk. John Williams, ez ilyen filmzenéket adtak elő, ilyen filharmonikusok, vagy szimfonikusok, vagy nem tudom, az arénában volt egy nagy koncert.
hogy azért nem volt egy katartikus élmény. Vagy te kint maradtál? Nem, én bementem, bementünk, az E.T. volt, a Star Wars volt, a Jurassic Park volt, a Harry Potter, és ezeknek a nagy filmzenéknek a filmzené. Ugye a John Williams maga a zeneszerzője ezen daraboknak, és akkor ők előad magyar karmesterre, 100 fős kórussal, filharmonikus zenek, az arénában volt egy nagyon nagy koncert. Nem volt rossz, én untam, de nem voltak, akik élvezték. De nagyon jó volt a kaja, mert fönt ültünk egy ilyen, nem tudom milyen részen, valami skybarban, és nagyon jót kajáltunk, meg nagyon... Tehát te háttal ettél a zenekarnak végig. Jó volt, fiúk, én végig kajáltam. Végig kajáltam, nézett néha integet, hogy lejegszi, még hozzanak valamit. A gyerekek ott közben elrohangáltak, majd Juli is nagy gyereksereggel érkezett, Benninek is nagyon tetszett, mert elvittük. Én mondom, én untam, de... De egyébként nem volt rossz. Na jó van. Nem volt rossz. Oh, szépen dicsérsz ma. Nagyon fura volt, meg közben följött Darth Vader, aki ott karmesterkedett, meg megjelent Artuditu, meg ott olyan kis evók macik fetrengtek ott. Hozzátettek a rendezvény komolyságához. Ja, igen, ugye a Star Wars betétnél történt mindez, majd jött egy kötéltáncos, és ő előadott valamit ott az E.T.-re, vagy nem tudom mire, ott kötéltáncolt, közben ott a zenekar feje felett, tehát olyan nagy katyvasz volt az egész. Aha. De egyébként nem szólt rosszul, meg nem volt rossz. Tehát amikor a Star Wars azért így felcsendült, az még jó volt. De az a második fél idő volt, az végig kellett szenvedni az elsőt. Úgyhogy az ötödik percben úgy döntöttem, hogy elkezdek enni, és akkor gyorsabban megy az idő, és végettem. Amit lehetett, végettem. Nem tudom, ez biztos az én szegénységi bizonyítványom az is, de természetesen igen. Bármit akarsz mondani, az van a övé. Én vagyok primitív, természetesen, de hogy nekem a filmzen az a filmmel együtt élt, tehát hogy én így külön soha nem tudtam így berakni, tehát hogy megvenni mondjuk egy ilyen soundtracket, kivéve, hogyha mondjuk konkrét dalok sorakoztak rajta, hogy akkor megveszem, és akkor berakom otthon a Star Warsnak a zenéjét, és nekem az kell, hogy akkor meg beúszom balról jobbra egy csillagromboló. Volt, kérdezett, nagy kivetítő volt, és beúszott, de hogy valahogy mégsem jöttem. Ja, azt betoltak egyet, és akkor így látszottak alul a lábak. Mert milyen hurkapálcán. Volt, tehát a Jurassic Parknál végignézted, hogy jönnek a T-rexek, meg a Star Warsnál, ahogy még majd a leján nála, hogy elkapják meg. Szóval minden volt kivetítő közben. Na, most már egy picit sajnálom. Igen, azt még sosem láttam. Így van, a Jedi visszatérés leját én is elkaptam. De az a baj, hogy a műpában egy hangversenyben baromi jól szól. Én voltam, és az tényleg ott átjár a zened egy arénában, egyszerűen elveszel abban a nagyon nagy hodályban, és valahogy nem jut el úgy hozzád a zene, hogy az úgy valahogy hogy megérintsen. Úgyhogy... Nem baj, az előétel eljutott ez a lényeg. Volt, az a fontos. Cézársali patogatott kukoricát, ami volt mindent. Mi van még? Mindent végettünk, úgyhogy nem volt rossz egyébként. Menő. És mi ez a nagy bográcsozás nálatok most, hogy minden hétvégén ilyen kerti? Nálunk, aki arra jár, az ehet egy jó marhapörköltet, kerti parti van. Lassan fő. Ez még mindig az, amit egy hónapja mondasz? Hát kicsit szépen, tegnap marhapörkölt volt. Nagyon jó félek is, marhapörkölt. Nem egyszerű. A favágás nyomai, szétszettem a kezemet, ugye általában veszek egy motoros kis fűrészt, és bementem ilyen kis gazdaboltba, és ott láttam 50-70-90-100 ezer forint, de olyan motoros fűrészek vannak, kis stílfűrészek, hogy megőrülsz, berántod, nem tudom, hogy elektromos vagy benzines, vágtam a fát tegnap, és tönkre ment a kezem. A fát azt honnan szeded? A fát azt ilyen tűzéptelepekről, ahol csak azokat ilyen nagy tömbbe adják, és akkor azt még föl kell aprítani. Mert van a benzinkutas, ami direkt így össze van készítve. De az is nagy, tehát az se gyullad meg. Hát az izére van vágva, az már föl van hasogatva. Nekünk az, na például olyat is vettem, benzinkutat, az se gyullad meg, tehát az kell aprófa. És akkor kimegyünk, leírtjuk a szomszéd bokrait, hogy ne vegye észre. Figyeljetek, akkora sem van a tenyerén a Balázsnak, hogy tehát mint aki egy, nem tudom, 40 köbméter fát hasogatott össze egy életlen baltával. Tehát körülbelül ez a kezed. Megvettem a legkisebb baltát, mert az jó könnyűnek tűnt. Erre nem rájöttem, hogy a legnagyobbat kellett volna, mert annak van lendület, hogy lehet vágni. Ezért, hát élet erőkar. Délelőtt egykor álltam egy lételen, nem emlékszem, a síkesztyűmet kerestem, hogy felvegyek egy kesztyűt. Síkesztyű. De csak a jobb kezes kesztyűmet találtam meg, ezért a jobb kezembe tettem át a baltát, és egy kézzel próbáltam a rönköt, majd nálunk van egy ilyen nagyon szép kis tűzhely, mondom, nem lehet baja, fogom a fát, beleállítom a baltát, mondom, mégis keményen kell vágni a fát, úgy, hogy van, páf, ráverek a tűzhelyre egyet, az egész fele letört, tehát hívhatok javítás, széttörtem a tűzhelyre. Egy ilyen épített téglából van az egész, úgy, ahogy van letört. Úgyhogy 3 kovát tudtunk enni. És addig ott ül a család, és így nézik, hogy ezért rotyogó bogrács. Nem, addig úgy van, hogy mindenki, aki jön, annak a beugró az, hogy hoz valamit.
Tehát ki a salit, ki a kis sütike, kis itt, mit tudom, padlizsánkép. Tehát ha jössz, akkor úgy gyere, hogy valamit hozzá. De egy kis egyszer. És akkor az ilyen morzsaparti jelleggel oda ki van szórva. Azt hittem, hogy az ételnek az alkotó része úgy kerülnek bele, hogy jön mindenki. Most egy paprika, mit hoztál, mehet bele. Hagyma, az mondjuk alulra kellett volna, ám most már mindegy. Fűszerkömény kiosztak, kövény, gyere gyorsan, tegyél bele egy kis kömény. És akkor ilyen 3-4 körül. Aha, tehát addigra csúcsosodik ki a buli, de addigra már senki nem éhes szerencsére. Hát azért elfogyott, egy 2 kiló marha hamar elment. Egyébként pedig nem is voltunk annyian. Hát bográcsozunk, szeretjük. És klasszik bogrács, a vasbogrács. Rendes vasbogrács, igen. Meg van csinálva a kis izé. Oda megyek, rázom, akkor a fakadalom. Vágom a fát. Brutális cuccot találtam ebbe a gazdaboltban. Van olyan pirítós, ami én eddig ilyen tűzfolyadékkal locsoltam a tüzet, hogy belobbanjon, tudod, de ez nagyon hamar elég. Most találtam ilyen kis fehér, olyan, mint a kréta darab. Aha. Berakom alá. Apám, hát az csodaszer. Úgy ég, mint az állat. Ne szagolj bele, mert nagyon vegyszerszagú, de viszont az meggyújtja. Úgyhogy, és akkor mezmézmény, gazdaboltban, és adjon Isten, fogadj Isten. Szombaton gazdaboltban jártam. És a kalapodat félek, hogy látszódjon, hogy hova való vagy. Vakon csapdát vásároltam? Nem, már meg kellett vennem. Nálunk nincsenek, hál' Isten. Ja, akkor minek a csapda? Hát, ha nincs marha. Is legyen. Ha nincs marha, akkor ott a vakon is. Nálunk például Velencén a szomszéd telekbe ilyen sípolós valami van, és én mindig azt hittem, hogy az arra jelez, hogy én arra megyek, mert nyilván akkor hallott, ha elmész a telek mellett. Szóval ennyit lehet hallani, mész, és akkor kérdeztem a múltkor, így. Tudom, ismerem náluk, nem olyan valaki. Utána fütyül valaki a kerbe, tetszel neki. Igen, azt hittem, hogy gyere át egy fröccsre, vagy ízért, jó képű vörös szomszéd. Nagyon visszállok. Akar valami. Valami mama kint ül a kerítésnél, és neked fütyül nem lehet. És aztán kiderült, hogy ez az, hogy valami elektromos vakon. Állandóan hallom, nálunk is, a környékünkön is. Ez, ami rettenetesen idegesítő, meg reggelenként van egy ilyen nagyon vidáman megyek munkába típus úriember. Nem hiszitek el, de olyan hangerővel fütyűrészik, de ilyen konkrét dallamokat, és ez az a típus, aki magát szórakoztatja, de szeretné, hogy ezt egy picit mások is hallanák, hogy én milyen vidám vagyok, pedig hétfőn soha nem szokott vidám lenni senki, hiszen kezdődik egy, de én mégis így megyek be. Konkrétan olyan, mint amikor a héttörpe megy a bányába dolgozni, és mielőtt, miután mit tudom, hófélke jó meg, etette meg jó meg akármis te őket, érted? És fütyül, és megyek neki reggelen, és mindig hallom, hogy csinálja azt. De mondom, hogy tényleg az a típus, aki nem így... Hát jó kedve van. Nem. Hát most már nem lehet. És ezt tolja. Hajnali 4:30-kor hétfőn nincs hallod ember, akinek jó kedve van. Nekem nem mondjál. Nem is értem, hogy kinek nincs olyan nincs. Jó, értem én, hogy de neki nem úgy van jó kedve, napad, hogy így oltadnak fel a lámpák, hogy megy el az utcán. Azt nem tudom ilyen, hogy ki tud ilyenkor fütyülni. Műsorokat láttatok? Milyen volt? Én nem tudtam tévézni tegnap. Milyen volt? Én megmondom nektek őszintén, 2 napon keresztül kim voltam a kertbe, és valamit tettem, vettem. Beálint gazdáskodtam szó szerint. Hát én szerintem ebben az időben mazoizmus kimenni. Az az este 7 óra, vagy fél 8 óra. Még éjszaka a levelet égette. Este 8-9-kor már az elég esetét van. Még akkor se jutottam be. Égetted a levelet, az a vart? Nem dobáltam át lapát a szomszéd. Na, akkor senki nem látta? Én belenéztem. Milyen volt? Jó volt? Hát a szokásos jó színvonalú. Volt valami jó? Akit kellett, azt lehúztak. Igen, Sobert Norbi. Sobert Norbi hozzá? A múlt héten. Ugye? Ugye én másra tettem azt a szerepet, amit a múltkor. Hogy az ő az új Hajdú. Hajdú Peti töltött be, figyelj, és a bármit megcsinált a zsűrinek, nagyon jó volt, mert utána, hogy lement a dal, azt mondja, 8 óra munka, 8 óra pihenést énekelték, és utána mondta, a kassza mondta. Nem sokat tud. Hát nem, a pihenés részét, ugye, mert ő csak építi a birodalmat. Kérte, hogy egy ilyen svájci sapkás alakot hozott a Norbi, és kérte, hogy ezt a hülye arcot, mondta a kassza, amit a dal közben csinált, azt hozd már vissza, és egy az egybe azonnal be tudta vágni a csávezt. Tehát, hogy ilyen nagyon aranyosan nyomta, úgyhogy valóban ő az új Hajdú Péter. Ugye, hogy adom, ő. Tényleg adom. Ki esett, ki nem tudtam most nézni. A levesbe. Ott csak ennyit láttam az egészben, hogy 2 ponttal büszkélkednek a sor végén éppen. 2 pontot kaptak a zsűritől. Hát az akkor valaki nullát adott, meg valaki nullát, és valaki egy alján volt. Hát a legalacsonyabb pontszámmal ők voltak a legalul, amikor én megnéztem a sorrendet. A végét nem is láttam, én így közbe-közbe bele-bele néztem egy-egy produkcióra, de aztán én nem is tudom, hogy ki esett ki a végén. Azt én már reggel elolvastam, hogy a debreceni Zitáék. Az Itáék estük. Igen. Na mindegy, jól van. Nézzük, mit írnak hallgatóink. Azt mondja, hogy a legjobb vakondíjasztó a kapa hatásos, írják nekünk.
Igen, az elektromos vakondiasztó az nagyon nem ér semmit. Szép jó reggelt kívánok nektek, Fekete Ferigen nemre szeretnék már most jelentkezni, Andris küldte nekünk, illetve valaki kérdezi, hogy egy pár baj. Vevők vagyunk, még nem dölt el, úgyhogy bárki jelentkezhet. Azt mondja, hogy Marian vagyok, párommal csütörtökön beszéltetek, légy szíves, segítsétek, hogy bekerüljek a játékba, hálás lennék. Marian, hát annak örülünk. Hálás vagy. Hálás vagy, igen. Attól függ, hogy vagy hálás, de mindenféleképpen örülünk. Axel Rose az AC/DC élé. Igen, most már hivatalosan is kijött a közlemény, próbálnak, azt hiszem Atlantába összejött a csapat, és akkor ezt a pár bulit megcsinálják. De jönnek Európába is, azt olvastam. Jön? Igen. Hogy van, még van még egy-két európai buliók is, igen. Óriási felütés egyébként. Én nem tudom, hogy fogja Csáó bírni így a kettőt együtt, reméljük, hogy nem fog elmenni mondjuk a Guns N' Roses rovására a hangja, de azért ez egy óriási reklám. Az AC/DC-nek is, meg Axl Rose. Azért ez menő, hol énekez? Hát az AC/DC-ben meg a Guns-ba, nem? Szóval azért nincs kérdés. Igen. Axl egyébként nem baromi jól fogja hozni, tehát szerintem annyira jó énekel, jól, mint a Brian Johnson. Tehát, hogy sőt, legalábbis a hangja is hasonló egyébként. Jobb azért. Szerintem is. Tehát, hogy a Brian Johnson nem egy maga egy nagy kvalitású énekes. Picit fura lesz neki, hogy az AC/DC általa pontosan kezd. Tehát azt nem tudom, hogy fogják megoldani. Axl 3-12 valit, és gyerek ki az öltözőben. Nem! Léci, Axl, nem? Tehát az AC/DC-nek is fura lesz. 9-kor kezdődik, azt mondják, hogy neki 7-kor színpadon. Axl, a fél Wembley hazament. Gyere már ki, Léci, és a rohadt életben ne csináld ezt. Ő meg még bent fekszik egy oxigén sátorban. Tudod? Külön a zenekar elő bejátsza a dalt, és utána kijön az Axl énekelni. Ja, diétás búzafüle mellett iszik, és válogatott. Azzal a testen diétás búzafüle. Kaliforniai édes köménnyel ízesített burgonya chipset akar enni. Egy piros öltözőben szegfügg között, tudod, ami teljesen beteg a csávó. Igen. Mondjuk azzal a testtel, ami van. Igen, neki... ott nincs búzafű szerintem, ott valami más. Engusz majd ránéz így a ízére a listára. Ezt meg ki? Kérte. Mi ez a 30 liter rózsavíz arcmosása? Igen. 4 velencei tükör, ő kézzel szőtt, 12 éves kisgyerekek által szőtt perzsaszőnyek, tudod? Teljesen ilyen zakszó. Viszont azt olvasom, Brian Johnson teljesen ki van, mert ő meg azt mondja, hogy őt kirakták. Tehát ő nem akart abba hajni, nem akarta abba hajni, kirakták. Hát, és hogy ő meg se kérdezte erről senki. Igen. 30 év után nem raknak ki. Ja, hogyha a házi, így van, persze. Tehát, ez hülyeség. Házi orvosod gyógyszerész, de azt mondta, hogy öreg, ha még kétszer fölmész a színpadra, ilyen hangerőre konkrétan meg fog süketülni. Valószínűleg megkérdezte a kezelő orvosod gyógyszerész. Tehát, hogy ez itt most orvosi tanácsra történt. Nem azért, mert hogy a többiek megunták a hangját. Hisz már ők se hallják. Ha lehet, hogy megbeszélték, hogy kirakják, csak nem hallotta. Ja. Nem? Süket vár szegény. Mindent megdumáltunk. Brian, Brian, még egy? Mi menjünk el még egyet énekelni? Brian, ne szórakozzál rohadt életben. Igen, csak annyit lehet, hogy Engusz felmutatja a hüvelykujját, de pedig tartja a kezét pacsira. Ő meg bele pacsit. Szegény. Jobbulás kívánunk neki, igen. Nyilván az ennek az ő érdekében döntött, így ennek is érdeke. Szóval nekik már nem kell úgy a promóció, hogy na most ha Axl énekel velünk, akkor többen lesznek, mert így is bulikat nyomnak. De hát reméljük, ez nem komoly. Phil Collinsnál volt ami hasonló, nem? Hogy ő igen, is abba ő kellett, is. Hogy hagyja. Aztán most már zenél újra, de hogy őt is valamilyen... Ott a turnézást kellett, ő is igen, már fél fülét odaadta a zenének. A másik fele maradt meg, úgyhogy ő is abba hagyta igen a turnézást. Egyébként az AC/DC lesz az egyetlen olyan zenekar, aki két énekes váltást is túl fog élni, ha belegondoltam. Hát a Bozkotta a kettet, igen. És akkor a rajongók így viszonylag normálisan és gyorsan elfogadták. Hát most igen, szerintem Totó, ugyanaz akit mondjuk kevésbé ismernek, de hát igen. Ő a Bobby Kimbelltől kezdve, igen, aki arra járt énekelt, mindenki énekelt. Na, hát akkor kezdjük el ezt a hetet, még a hétfő is van, és egy kicsit nehezebb is, ami az időjárásunkat illeti, Ákos majd úgy is elmondja, valami hidegfront jött, nem nagyon lehet érezni, a reggel nem volt túlságosan hideg, állítólag délután már egy kicsit bebeborul majd, és hűvösebb lesz, mint amit eddig megszokhattunk. Viszont okunk nem nagyon lehet panaszra, azért gyönyörű idő volt hétvégén is. Napsütés. És holnaptól jön vissza 4 napon keresztül állítólag. Ugye a meteorológiai oldalak szerint 4 napon keresztül gyakorlatilag esőre semmilyen lehetőség. Ja, ma bejön egy ilyen nyomvatnap, és holnaptól igen, meg és holnaptól kezdve gyönyörű idő lesz meg. Geniális, tényleg, tehát ez elképesztő. Fél hét van pontosan, meghallgatjuk a legfrissebb híreket, jó, ha pedig akartok játszani velünk, akkor most tessék SMS-t írni, nem utána károgni, meg jaj, persze, meg miért őt hívtátok. Most megadni az esélyt annak, hogy benneteket hívjunk vissza, meghallgatjuk Ákos híreit, aztán jövünk a játékkal a hírek után. Azt mondta, hogy ilyen. Akkor ilyen. Hát akkor ide fog szerintem érni. Így mondja, hogy ilyen. Már érkezik is. A jövök az azt jelenti. Ne kezdjünk vele semmi, nem, mert úgyis lelődik. Gyerekek, lenyúlták a rádiónkat kint, vagy mi van?
Miért volt? Hogy értel? Volt ott egy rádió, ahol lehetett hallani, hogy megy-e a zene, vagy vége a híreknek, vagy nem. Az sincs ott. Na, annál van, akinél a pénzünk a persejből. Szűkös az árbevétel, szűkös egy darab rádiónk sincs, amivel lehet hallgatni az adást, azért ezt komolyan mondom. Na, azt mondja, hogy új hét kezdődik, ugye? Úgyhogy megnézzük, hogy ki a hét első játékosa, aki már itt is van. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, négy tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondolt meg a válasz. Halló, jó reggelt! Jó reggelt, sziasztok! Jó reggelt! Szia. Hello, hogy hívnál? Marian vagyok. Marian, ilyen kis halk vagy, próbálj hangosan. Jó, Marian? Jó. Honnan hívtál minket? Én Budapestről, a 18. kerületben hívtál a titeket. Az Lőrinc? Komolyan mondom. Igen. Lőrinc és Imre. Istenem. És ezért szeretnék a Janival játszani. Janival szeretné játszani. Hát akkor legyen így, Lőrinci-Lőrincivel. Egy 11. kerületi nincs ebben a városban. A 9. a második kerület, hol van? Az első, ugye? A 6. Tehát mindig vagy 13, vagy 18. Kicsit magam ellen is beszélek. Büszke vagyok magunkra. Bár így a hétfőt rögtön egy polgárháborúval nyitnénk. A belső villogások. Igen, hát összecsap a kerület. A lokálpatrióták összecsapnak a kerületen belül. Mehetünk? Mehetünk, persze. Na, már még egy kicsit adunk rá, hát hangosabb leszel. 3-2-1, és tessék. Marian, mindig Lőrinci voltál? Itt laktam a kerületben kiskorom óta. Uh-huh. Melyik környéken? Béketéren is. Béketér. Én is arrafelé lakom. Találkoztunk már? A saját? Az 50-esen? Igen. Hey! Háromszor is? Az a jó kis 50-es villamos, mi? Az a jó kis 50-es, szép volt, Jani! Elbuktam. Hát ezt igen. Keményen. Nem volt egy gyors játék. Illetve gyors volt. Igen. Volt koncepciód, Marian, vagy csak belevágtál? Hát én szeretem mondani, már nagyon régóta veletek játszani, és úgy próbálkoztam többször már, hogy hát, hogyha visszahívtak, és most visszahívtatok, csak elbuktam. Ajaj. Volt veled babakocsi, amikor találkoztunk? Szerintem nem, mert nem találkoztunk. Nem azt mondod, hogy igen. De az a villamosra mondja. Ja, villamosra. Na, majd csak összefutunk valamikor. És hogy jön itt a babakocsi? Segíts nekem. Három gyerek. Három gyerek van. Ja. Van egy 4 éves, van egy 2 éves, meg van egy 10 hónapos. Akkor ennek tudjuk be, hogy fáradt vagy a három gyerekkel, a sok meló, és akkor így. Igen, nem egyszerű velük. Le a kalappa a három gyerek, így ez. Főleg, hogy ilyen sűrű jöttek. A csok miatt jött a harmadik, igen, vagy? Igen. Nem. Hát akkor még nem is volt bent ez a csokkos rendszer. Na, de akkor most már ti is pályázhattok. Hát, lehetne. Igen. Okay, meg lehetne próbálni. Jól van. Na, köszi a játékot. Köszönöm. Szia. Hello. Na, hát akkor viszont gyerekek, hát ennyi. Nyert a 18. kerület. Ennyi, hát figyelj, ami jár, az jár, el kellett, indulni. Bocsánat. El kellett indulni. Nem nézhetem, hogy ki fia borjával játszok, nekünk a pont kell. Azt mondja, hogy Haraszti üdítőgyárnál Pest felé nagy a torlódás, lassú a haladás, talán a 30 billencses teherautó miatt, ez Andi kérdezi, valószínű, hogy igen, arra felé akkor ott az lehet a baj. 30 billencses autó megy egymás után. Hozzák a kóla diót, biztos, hogy... Atya Isten. Tegnap reggel a mexikai útnál megláttam a december 16-ai havasi koncert plakátját. Igen. Szerintem ő nyert karabel előtt, és tényleg kint van a havasi koncert. Az is, meg a Demién is. Hát ez harcolnak. Komolyan mondom, miért kell minket a december emlékeztetni? De idén őket beelőzte Ákos, mert nála már januárban kint volt a decemberi. A honlapján már akkor lehetett rendelni nála jegyet. Ez valami elképesztő. Ja, már jegyet is meg tudtad venni januárban. Jó, mi? De azt hiszem, hogy a véletlenre. Most, igen. De Havasi arra bazírozik, hogy annyiszor látom, hogy na jó, nem akarok elmenni, de már májusban azt mondom, hogy inkább elmegyek, és veszek együtt, csak hagyjál végén, mert mindenhol szembe jössz velem. Tehát mi ez a... Lehet, igen. Vagy ennyire nehéz megtölteni neki az arénát, hogy már májusban. Tehát nekem ez nem jó az üzenete, érted? Intézményesíti magát. Tehát igen? Így van, mint amikor csengetnek, hogy jön be az angyal, meg mit tudom én, érted? Éjféli is, stb. De lehet, hogy ott fölplakátozták 10 évre, és mindig csak a dátumot javítják. Ugyanaz a fotó, csak áthúzzák 16
16, 17, 18, és mindig december 20-a arénakor. Hát kicsit fehér filccel, pász, őszhajszálat be kell húzni. Jogos, mert a haja nem változik. Igen. 5 perc pontosan, 7 óra várunk friss közlekedés híreket. Ha van, akkor küldjetek el nekünk, mi pedig jövünk a hírek után. Morning Show. És most folytatódik Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Jó reggelt! Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Baton Jani. Akik nélkül nincs reggeli rádiózás. Ez itt a Morning Show. 7 óra után vagyunk pontosan 8 perccel. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. Egy fantasztikus Ed Sheeran volt. Nagyon jó volt. Fantasztikus. Ugye te is táncoltál? Igen, biztonsági távolságban. Nekem írt is közben SMS-t, hogy tudunk Ed Sheeran lemezt szerezni? Így van, 4-et. Hát a kopik. Nézzük a közlekedési híreket. Nem mi voltunk. M15-ös autót 3-as kilométerén Hegyeshalom felé műszakhívás kamion áll az út szélén. Gábor küldte nekünk. Köszönjük szépen. Trafi az M5-ös Újhartyáni részénél. Aztán azt mondja, hogy Haraszti üdítőgyárnál Pest felé nagy torlódás, lassú haladás, 30 billentyes teherautó jár arra felé, valami építkezés kezdődött, óriási a dugó. Gellért hegy sziklatemplom oldalán mászta fel a tűzoltók és a rendőrök, tűzet nem látni, mi történt? Hát innen nehéz megmondani, de ha valaki látja, hogy mi történt, írjátok meg nekünk, jó? Megvan? Nincs, kerestük, nem találtuk. Ákos is kerestő, se találtak. Lehet, hogy csak ott valami gyakorlat van? Lehet. Vagy csoportos kedvezmény a Gellértbe belépő, és így próbálnak alternatív úton bejutni. Pont, hogy belépő nélküli. Belépő nélkül próbálnak bemenni a sziklakerten keresztül a Gellért fürdőbe. Azt mondja, hogy nagyon rég szeretek játszani, de csak egy álomírt egy hallgató, aki ezzel föl is adtam, ugye, hogy játszom. Valamint egyes főút 129-es kilométerénél Győri bevezető szakaszán baleset és teljes útzár. A forgalmat elterelik a régi bécsi útra, nagy a torlódás mindkét irányban. Mobil szervizes Lati küldte nekünk. Köszönjük szépen. Azt mondja, hogy nézem, hogy van-e még valami friss. Csendes a reggel. Csendes reggelünk van, így van. Egy olyan átlagos kis hétfő reggelnek tűnik ez, ami az időjárásunkat illeti. Elmondta Ákos, hogy hideg front van, de ennek ellenére nem lesz túlságosan hideg. Hát és gyönyörű szikrázó napsütés van kint most is. Azt mondják, hogy ilyen csütörtök magasságában a hajnalban akár -1 fok is lehet, most ezt megnéztem. Ehhez képest napközben meg 19, inkább szerintem ez lesz kicsit zavaró. Nem mondják már. A -1 azért az már picit erős, nem? Így áprilisban. Valamit elütöttek, és már nem tudtak módosítani. Hoppá, ez már kint van. Léci, mondjátok el a turné helyszíneket, hát ha most véletlenül az egyikre ki tudok menni, írja nekünk egy hallgató, eddig sosem tudtam, hát a majd most valamelyikén ott tudok lenni. New Yorkban lakom. Fejből tudjuk a helyszíneket, de tudjuk, hogy melyik naphoz melyiket tudjuk rendelni? Igen. Na, akkor mondjuk. Kezdjük hétfővel. Hétfő, hova megyünk? Szombathely! Jó lesz. Onnan átjövünk, jövünk visszafelé, ugye, hogyha arról nézzük a visszafelét. Székesfehérvár! Az a KED, így van. Igen. Székesfehérvárról lesz egy nagyobb utunk. Szegedi szerda. Ha minden igaz. Lesz egy 100 kilométeres gyönyörű kis alföldi autózás után megérkezünk egy olyan városba, ahol még soha nem voltunk, de nagyon várnak bennünket. Békés Csaba! A csütörtök. És utána nagyon fogjuk utálni az utazást, mert onnan át kell menjünk az ország északi részébe. Viszont a város nagyon fogjuk szeretni. Kaszizmarcika! Az 3,5 órára írja a Google. Igen. Én megnéztem, ugyanis úgy fogsz jönni, mert van egy olyan út, hogy visszajössz Budapestre. Ne, azt nem. Azt senki nem. Na, akkor mondom neked, hogy így keresztül 47-esen Debrecen felé felmész, és ilyen azt hiszem 3 órára tervezi. Az egy nem létező út, az, komolyan. De létező. De csak... jó, hát igen, tehát hogy egy felfoghatatlan. Az kemény. Úgyhogy az Békés Csaba Kazincbarcika, tehát pénteken Kazincbarcikán vagyunk. Azt megígértük már többször a kazincbarcikaiaknak, úgyhogy betartjuk az ígéretet. Az egy ígéret volt, igen. Na, mert szinte az összes helyünk ígéret. Békés Csaba is már ígéret, ugye? Igen, ott se voltunk még soha, azt is megígértük már, tehát az összes ígéret. Van egy csomó város az országban, ahol nagyon-nagyon sokszor voltunk már, de tényleg Békés Csabán. Székesfehérváron is elég sokszor voltunk, de Békés Csabán és Kazincbarcikán egyáltalán nem. Nagyon régen voltunk Szombathelyen, Szegeden talán voltunk tavaly. Ott azért előfordultunk.
De na, jó lesz az a lényeg, és ugye május 9-én van indulás. Május 9-én indulunk, így van, tehát május második hete. Most annyira jó fejek voltunk, idézőjelben, hogy a budapesti helyszín nincs is. Hát minden évben volt meg, akármikor figyeltünk, hogy ilyen nagy ajándékok, autósorsás, minden itt volt Pesten. Szerintem most egyszer kibírják a pestiek, hogy nem lesz az a turné vége. Nem? Igen. Majd ide kiállunk hétfő reggel. Persze, Pesten, de most is voltunk valahol Pesten, nem? Mi volt most? Voltunk valahol. Azt hát micsoda kiváló hogy... kamionos napot csináltunk. Jaj, tényleg, ez egyik bevásárlók közönnál. De jó is volt az. Igen, hát addig még leszünk is egyébként, leszünk is. Jó kis kamionos nap, szeretem. Igen, hát persze, hogyne. Igen. Na gyorsan még egy-két közlekedés. Taksonyi kereszteződésnél van a sor vége az 51-esen. Nem tudom, hogy mi az oka. És kérdez egy hallgató, hogy hallottátok, hogy az új trafi óránként 4000 csekket állít ki. Atya úristen, az... Gondolod, mindig csekk mondjuk csak 15 000-es, vagy egy biztonsági éves mondjuk 10 000-es csekk. Az jó pénz. Azért az komoly bevétel, nem? Gyerek, 4000 óránként. Ah! Igen. És még le kell tettetnünk egy trafit valahova, azt ne felejtsük el. Illetve hát mondanunk kell a hallgatóinak, hogy mit írjanak meg e-mailben az ORFK-nak, és talán holnap van a határidő, úgyhogy még mindig gondolkozunk azon, hogy hova tettessünk trafit, ha akarunk, mert aztán lecsúszunk. Lecsúszunk a dologról. Tavaly forgalmas helyet választottunk, ugye a rendőrpalota melletti utcába tettük, én nekem most volt egy ilyen ideám a múlt héten, hogy egy olyat csináljunk, ahol senki nem megy. Igen, de lehet asfalt... egy rossz kezdeményezés. Igen, tehát legyen aszfaltos út legyen, tehát ne egy ilyen földút valahol a városszín, aszfaltos út, de tudod, hogy egy nagyon csendes kis utcácska, zsákutca, vagy mind a két végéről lezárva, és akkor ott állna a szerv egész nap, büszkén ez a morning show. De azt kértük is talán pénteken hallgatóinkat, hogy küldjenek nekünk ilyen helyeket. Budapestről és Budapesten kívülről, ahol tényleg senki nem jár, ahol egy zsákutca van, egy kocsma, egy kis faluban, tényleg a falu végén valahol, és jött is egy-kettő, tehát ezeket majd holnap még csekkolhatjuk, és akkor megnézzük, hogy hova tetessük le. Tatabányára mikor jöttök, kérdez egy hallgató? Tatabánya most valamiért kimaradt. Tatabányán sem voltunk még, de hát egyenként most azért nem tudunk mindenhova elmenni. Tatabányára megyünk majd még. Bár időnk véges, úgyhogy... Hát az őszi turné még. Igen. Nagyon időnk hosszú. Véges, már azért olyan nagyon hosszú ígéreteket, meg nagy ígéreteket nem tennék. Nem. Ahogy látom a dolgok alakulását. Messze menni ígéretekre én már... Messze menő ígéretekben nem bocsátkoznék. Ezért is érdemes mindenképpen eljönni ezekre az állomásokra, és megnézni minket. Bizony. Akár messzebbről talán is. Később már csak képről. Igen. Képzeljétek el, pénteken színházban voltam, és egy nagyon jó kis téma jutott eszembe. Hogy minek járunk színházba? Mi az Istennek megyünk mindig színházba, amikor annyira... Vagy mit zaválok én ennyire ezen a Berecki? Hogy már megint a Berecki? Nem, elhatároztuk, hogy kell társasági életet élni, és színházba járni. Amikor van jegy, van, amikor heti jegy, van, amikor két hetente, de nagyon jó darabok vannak valahol. Mi sose jutunk el jó darabokra. Társasági élet az azt jelenti, hogy a kocsóba is elegyedsz valakivel, gondolom, itt meg csak annyit kérdeztél, hogy mennyibe kerül a magdalt a zsömlő. Nem, mennyibe kerül a kókuszgolyó. És az ivólé. Radnóti Színház péntek este. Hát, azt mondták, hogy jó darab. Hittünk nekik, akik mondták. Nagyon köszönjük ezúttal is. A pénztáros mondta. Nagyon jó. Én kétszer ennyit vennék. Nem... Én mindig az óvodában vásárolom a színházi jegyeket, ezeket már elmondom, hogy van egy jó színházi egy dílerem az óvodában. A képként jókat mond, csak arra mindig elfogy, és ezért én őt felülbírálva mondom, hogy majd hadd csak én tudom, adjából kettőt aranyom, mert tudom, hogy az jó lesz. Radnóti, jelentek egy házasságból. Az volt pénteken, elmentünk, odaértünk időben, és... Ezt így meg kell jegyezni, tehát ez ritkán történik nálunk meg. Most az első felvonás is meg volt. Második felvonás, darab közepe. Jaj, bocsánat. Tehát a nők egyszerűen képtelenek elindulni időben. De ezt, egyszerűen nem értem, hogy miért jó az, hogy utána veszekszünk, és... Már maga a kapkodás, a rohanás. És úgy megyünk el oda, hogy már ott veszekszünk. Már ingerültek vagyunk. Pedig én színházba szeretek nyugodtan megérkezni, átadni magam a darabnak, elfoglalni magam az erkélyen, ugye ott ültünk, erkély első sor, semmit nem láttam a korláttól, nem baj. Fantasztikus volt. És rájöttem, hogy milyen jó kis beszélgetéseket lehet ilyenkor kihallgatni. Hát meg kénytelen voltál, ugye a darabra nem tudtál figyelni, hisz nem láttál belőle semmit. Nem sokat koncentrálni a másodlagos előadásokra. Nagyon kultúrált közönség volt, mert az előadások alatt nem beszélgettek, viszont előtte 10 percen keresztül egy mögöttem ülő hármas hölgy csapatról, akik ilyen 60-60-60 év körül voltak,
mindent megtudtam. És eszembe jutott már akkor, hogy milyen jó téma az, amikor úgy hallgatták ki egy beszélgetést, hogy alapjában nem akartad és nem tartozott rád, de egy idő után elkezdtél fülelni, és a végén már egészen résztvevője voltál a beszélgetésnek. Tudtál mindent unokákról, gyógyszerekről. Tudtál mindent unokákról. Mögöttem egy nő elkezdett panaszkodni, hogy megy a hasa az antibiotikus. Jó, de király! De részletesen de király. Mesélte? Részletesen elmesélte, hogy fosik. Nem már. Nem is ezzel volt a baj, hanem elmondta, mire megkérdezte a másik mellett ülő, hogy miért kapott antibiotikumot. Itt kezdtem el a Wikit hallgatni, hogy óriási sztori van mögöttünk, hallgass! Nagyon jó. Félretettem a kis nógrádi ropimat, letettem a patokat, akkor itt ebbe azért több van, mint hogy csak úgy egy-egy szomposzlát hajlok belőle. és kiderült, hogy felszúrták az arcüregét, de rosszul szúrták föl, és átszakított valami a rostokat itt neki, amivel szumamedet kellett szednie, mert még... A gyógyszert is tudod, jó? Szumamed. A gyógyszert is tudod. Majd kétségbe sem mesélt el, hogy viszont tönkrement a bélflórája, és a másik két hölgy egyébként érző áhítattal hallgatta végig, és próbált neki tanácsokat adni, hogy mit csináljon, és hogy tudná a fosást megállítani. Olyan fázisokon keresztül mentek így, hogy először a szörnyűködés, hogy jaj, nem már Marikám, Otya úristen, utána jössz azzal, aha, hogy neked mi igen volt. Hogy az hogy szúrták föl, hogy a hármas fogát, a hatos fogával, hogy az ideget hogy tették tönkre, hogy mi történt, hogy milyen antibiotikumot szedett, hogy annak mi a hatása, hogy most hol van, néha közben... Szóval, mert egy szirup megnéztem, és tényleg jó egyébként. Mondom, harcüreg, homloküreg és ormellüreg gyulladásra. Megjegyeztem, hogy aranyom szumamedet ír fel az orvosnál, egy fosok, mint tök menő leszel, ha legközelebb valaki a baráti társaságban. Csak hátra fordulsz, szumamed! Szumamed! Szumamed, szumamed. Hát csak a fosásra szedj valamit. Egy kis szenet a fosásra. Meg nem állítja, de legalább fekete lesz. És végig hallgattam, egyébként kicsi egyedül, mert Viki nem tartott ebben velem, a hölgy kálváriáját, ahogy fogorvostól fogorvosig, arcüreg dokidől arcüreg dokidől orfülgégészig ment, szétszúrták a rostjait, gyökérkezelték a fogát, kiesett egy fémtömés innen a hátul a hatosából, és csak mondta, és azt hittem, hogy a két nő már így próbálja belefolytani a szót, de ő meg adták alá lovat, és mondták, hogy igen, Marika, vagy nem tudom, hogy hívták, és milyen szörnyű lehetett. És mondom, amikor a végén előjött az, hogy tönkrement a bélflóráján, akkor én már nagyon rögtem. Nagyon jó. Nagyon jó. Akkor már nagyon azt jó. Azt hittem, hogy a dráma színpadon fog majd zajlani. De valójában pedig a mögöttem egy egészségügyi dráma bontakozódott. Zseniális. És hát a három hölgy szenzációsan megbeszélte, hogy mit lehet ilyenkor csinálni, és mit lehet tenni. És azon gondolkoztam, hogy milyen az, amikor tényleg úgy vagy részes egy beszélgetésnek, hogy nem tudja más, hogy te kihallgatod ezt a beszélgetést, de te viszont egy idő után szívesen hallgatod végig. És... Na, úgy belefolytál, és ugye? Részesen, nem akartál hátrafordulni? Kíváncsi voltam. Mi lett végül is a korkép? Hogy fejtették meg? Amikor felálltok a végén, és tudod, függöny össze, feloltják a lámpákat, és akkor jöttök ki fel a sorba, és még hozzászólsz, így megy fel, hogy jobbulást. Az volt. A legjobbakat a beleinek. Darab egyébként nem volt rossz, a darab felén mi már egy humuszbárban ültünk. Kitartóak voltatok. És a szumamedre googlisztál rá. Én olvastam, hogy mire jó a szumamed, Viki pedig humusztevet. Hát nem tudom, megpróbáltuk megint. Állítólag vannak jó darabok is egyébként. De csak szóval te kerüld őket. Lehet, hogy van, ugye, csak lehet, hogy a díj van a Magyar Színház jó darabokkal, csak mi valahogy nem tudunk eljutni egy olyanra, mert hogy hát jelentek egy házasságban, jó volt, de hogy... Aha. Szóval azért lehet, hogy egy dílerre mégiscsak hallgatnod kéne. Tehát próbáld meg egyszer azt, amit ő ajánl. Ne legyél ilyen kis önálló. Megnézzük a másodlagos tudást. A másodlagos tudást szerintem ebben az esetben sokkal értékesebb, amit összeszedhetél. Tényleg ez van. Legközelebb valami baráti társaságban vagy ismerősök között valaki előjön egy csúnya arcörökgyulladásnak a történetével. Te már itt séróból nyomod a szumamednek a nevét. Szerintem ez tök jó dolog. Valamit megint megtudtál. Színházba járok. Szerintem egyébként ők azok a típusok voltak, akik egy picit szeretnék is, hogyha többiek megtudnák, hogy ők milyen kálvárián vannak túl, vagy éppen vannak benne, és ők szívesen mesélnek erről a dologról. Nekem is volt egyszer egy ilyen alkalom, amikor jöttem az éppen a villamosra, és egy nagyon kedves ismerősömnek az édesanyja osztott meg, szinte egy az egyben egy ilyen erre kísérletesen, nem,
emlékeztető, és azért az elég fura, amikor tudod, jössz haza egy nagyon kedves ismerős hölgyel, aki vidáman ecseteli azt, hogy milyen gejzír, buzgár jellegű dolgok jönnek elő belőle, igen. Igen, engőzölök neked elő. És nekem elmesélte. Igen, és aztán hogy hívják voltunk? Elköszöntük egymást, és akkor mindenki ment a maga dolgára. És érdekes, hogy én meg ilyen... Tehát, hogy amikor hazaértem, akkor esett le, hogy mit hallottam. Tehát, hogy az egész, hogy mennyire bizarr, mennyire abszurd az egész szituáció, elköszönöm, csókolom, viszontlátásra János, és akkor szépen nyitom így a kaput, és akkor kicsit így belegondolok, hogy úristen, most tényleg az történt, ami történt valójában, hogy egy nagyon kedves középkorú hölgy megosztotta velem az ő délflórájának a viszontagságéről szóló szaftos történetet. És azt érezted, hogy úgy többen is felétek fordulnak, és követik az nem, hál' Istennek üres volt az utca. Tehát, az az igazi. Neki közönség kell ilyenkor, és szerintem a színházban is egy picit az van, hogy ő szeretné, hogyha ezt mindenki így hallaná így körülötte. Félhangosan meséltek, vagy pedig csak így csuttogva? Nem, rendesen, tehát normálisan megbeszélték. Őket nem zavarta az, hogy ott ülnek a Balázsék, vagy bárki más. Nem szerintem. Sőt, kicsit inspirálta is valószínűleg. Igen. A néni örült, hogy elmondhatja, és szolidaritást vált a másik két nénitől, akik viszont nagyon szépen szolidarítottak. Tehát amikor mondták, hogy amikor kellett, akkor mondták, hogy aranyom. Nem volt az semmi típusú hozzászólás? Nem volt, hogy tegyünk rá még egy lapáttal, és utána már ki tud durvábbat mondani, mert akkor már én is beszálltam volna. Igen. Nem. Mit petefészek szakértek? Ami nagyon helyes volt, hogy elkérték a doki számát. Tehát, hogy nyáj, aranyom, hát ez nagyon jó, ezt a doki számát nekem. Az egyik elkérte a másiktól a dokinak a telefonszámát. Annyira megörültek, hogy megoldódott ugye az egyik hölgy arcüreg problémája és fog problémája, és nem tudom, hogy elkérték a telefonszámát, de ezek után az egész színház mehet hozzá kezelésre, mert ott mindenki fölírta ezt a telefonszámot. Tehát ez hangos. A Radnóti azért nagyon pici tudott. Tehát ott először ilyen sztorival azt 30-40-en vidáman végighallgatják. Mm-hmm. De három hölgy nem zavartatta. Ott nem azért, amikor egy hatásszünetbe belecsúszik egy-két szó a nézőtérről, nem? Ja, még jó, hogy nem darab közben mesélt. Igen. Még volt rajtam bugyi, szétfart, és akkor... Igen. Na, drága hallgatók, írjátok meg nekünk, hogy kinek milyen kihallgatott beszélgetése volt már. Amit elkaptatok buszon, villamoson, vonaton, és kicsit nem hittetek a fületeknek, hogy egy anyuka úgy szól rá a fiára, hogy egy apuka éppen megbeszéli a házas életet az ő barátnőjével, vagy feleségével, vagy két nagymama beszélget a vonaton, ti pedig akarva akaratlanul részesei lesztek, belefolytok, és egy idő után már szinte jól esik a kukkolás így fülön keresztül, és nem akartok lejönni a sztoriról, mert idő után egyébként rá lehet csavarodni. Tehát azon vettem észre magam, hogy azon dukkolok, hogy ne mondják be, hogy kapcsolják ki a mobiltelefonjaikat és elsődő lámpa, hanem tudja meg a történet végét. Tehát ebből látszik egyébként, hogy én is öregszem. Egyszer a 35-ös buszon, ez már megszűnt ez a járat, az Üllői úton járt, annak idején is kökén volt a végállomás, és mentem hazafelé, még itt 10 éves voltam, soha nem felejtem el, hogy egy udvarlásba csöppentem bele, amikor egy úr egy hölgynek csapta a szelet, és tele volt az egész busz. Semmi extra nem volt a beszélgetésben, semmi az égvilágon, csak az, hogy az úriember a jobb kezével folyamatosan fogta a hölgynek a jobb mellét. Ezt nem, de tényleg, én de nem így én nem hittem el. Kapaszkodtam, semmi feltűnő nem volt. Ők még egyébként teljesen normális hangvételben beszélgetek, mert semmi extra nem volt. Oda néztem az egyik pillanatban, és azt láttam, hogy folyamatosan fogja, átnyúlva így, folyamatosan fogja a mellét, és beszélgetnek egymással. De semmi szaftos nem volt benne. Hosszabb elválás előtt volt a képen, és még utoljára. Semmi. És ő valahogy így rutinszerűen, reflexzerűen ő rámarkolt, és ez a pozíció, ez meg is maradt egyébként a kökitől a béketérig. Ez kb. 20 perc volt. De ez nem lehet, hogy valami nagyon verejtékes álmodban, valami lázálmodban volt ez, hogy egy buszról álmodtál, ahol a férfiak fogják a nők mellét. Nem, és kapaszkodónak azt nehezen, mert valami nagyon unalmas 20 perces petting lett volna, ha csak ennyi van benne. Figyelj, folyamatosan fogta a hölgynek a mellét. És a beszélgetés nem miről szólt, hogy szeretlek, drágám. Ez. De volt valami legalább ilyen, hogy de milyen jó, kemény. Semmi nem volt benne. Csak fogta. Csak kapaszkodott. Másodlagos effekt, hogy igen, kapaszkodott, mert esze volt nagyon. Igen. Marina Metro rossz előadásra ültél be, és az volt maga a mű, egy színházi újítás volt. Igen, általában ültél a színpadnak. Akkor viszont óriási. Azt, Viki, fordulj meg, mert itt mögöttünk van a színház. Itt zajlik az élet. Így van.
Nincs annál jobb egyébként péntek este beülni egy olyan darabra, amit ketten játszanak, megnézed, hogy miért rossz a házasság, ki kicsal meg, és aztán utána mi történik. Tehát egy nagyon vidám. Hát te nem tégszted meg, van felé, elmentetek azt, hogy ne felejtsük el, hogy lehet, hogy a vége az parádés volt. Lehet, hogy a katarzis. Hát mondjuk egy ilyen felvezetés után katarzis, már nem annyira kíváncsi az ember szerint. De ezt tudod, amikor hogy belemész, és na majd most egy jó színházi darab, és egy jó vacsora után, és így ülsz a nézőtén, hogy atya úristen, két szenvedőmből, akik egyébként kiválóan alakítanak, és nagyon jó, hát ugye arról szó, hogy 20 év házasság után mennyire eltávolodnak egymástól, meg nincsenek gondjaik, de mégis, és akkor a végén a pasi félrelép egy fiatalabb, tök standard story, és akkor végén lelép, de aztán visszamegy, és rájönnek, hogy megöregedtek, és elment mellettük az életet. Most ki elmenni a felénél, nem érezted, hogy most ott fölállunk a darab közben. Nem, hát tudod, a felénél van egy szünet. Hallottam már róla, hogy állítólag ott van. Hogy felkapcsolják a lámpát. Tudom, akkor van a büfé, hát csak én nem megyek be, tudod, tehát én mindig megvárom kint a békát. Ott mindenki kijön a színházból. De hogy nem tehát mész vissza, nem ciki, hogy nem volt ilyen, sziasztok! Hát Feri, nem úgy jöttünk, hello! Nem köszönsz oda? Ez szerintem nem jó, szevasztok, hello! Hát amikor a tömeg ugye feláll, akkor te is kulturáltan felállsz. Vegyülve elhagyod a színpad, a belső termet, és kimész ugye a büfébe, és mintha venné még egy kókuszgolyót, de nem. Nem kell úgy csinálni, kisétálsz az utcára, veszel egy nagy levegőt, sóhajtasz, és elindulsz a humuszbár irányába. Tehát nincs semmiféle. Itt csak az nem volt kell a fura. Zavartan viselkedni, hát körbenézés, kilopakodni. Hát az nem olyan, nincs benned egy ilyen. Hát azért én már ennél szagoltam több puskaport is, mint egy színházban féljek attól, hogy hát mit szól a közönség. Nem, most a három néni ott szegény. Egy csomó ismerős arc volt a humuszbárban, tudtam, hogy ők is igen. A színházban jönnek. Itt nem kellett foglalkozni azzal, hogy mit szól a közönség, mert a második felmáson már csak hárman ültek bent. A három hölgy, akik az elsőn nem figyeltek. Igen, ők észre se vették, hogy mi volt a darab. Na, drága hallgatók, írjátok meg nekünk, jó? Elcsípett, kihallgatott beszélgetések. Mit hallottatok? Amikor tényleg buszon utaztatok, villamoson, metron, bármilyen tömegközlekedésen, autóban, vagy álltatok valahol sorba a postán, és előttetek elindult egy helyes kis beszélgetés, aminek nem akartatok a részesei lenni, de aztán valahogy mégis belefolytatok a beszélgetésbe. Ki beszélgetett, és miről? Jó, küldjetek. Illetve, hogy jó tapasztalataitok vannak-e a Sumo Meddel kapcsolatban. Ezt is mindenki. Segíte valóban arcüreg problémánál. Fél nyolcan pontosan jövünk mindjárt az SMS-ekkel Ákos híre után. Morning Show. Ez itt a Morning Show. 3:48 lesz pontosan. 3 perc múlva szép reggelt kívánok mindenkinek. Hétfő van. Hát ezt mindenki érzi, nem? Ez olyan hétfő. Egy kis nyomorot, picit, lesz gyerekek. Jó lesz az. Jó lesz, igen, picit hétfő van. Holnap már én is azt mondom majd, hogy felgyújtani a lámpát. És mindenkit elnézést kérek, aki... Mi mit mondta, feloltani? Igen, feloltani, hát, elnézést kérek. Tényleg, azt nem, komolyan, nem, én már még, akartam szólni. Hétfő még bunkó vagyok, szerdán már átlagos leszek. Szerdára följössz. Igen, szerdára már följössz. Bocsánat. Igen. Szóval itt vagyunk. Azt mondja, hogy ugye arról beszélgettünk, hogy milyen az, amikor az ember úgy hallgat ki egy beszélgetést, hogy nem akarja, valahogy belefolyik buszon, villamoson, tömegközlekedési eszközön, áll a sorban, gyógyszertár, posta, és előtte vagy mögötte beszélgetnek valamiről. Úgyhogy egy ideig szinte tudomásul sem veszi, hogy miről, aztán egy idő után kezd a beszélgetés érdekes lenni, és akkor már belefolyik. Leteszed az újságot, kikapcsolod a kis fejhallgatót, de csak elkezdesz te is figyelni. Igen, tőlem. Amikor várnod kell. Itt van egy hallgatónk a vonalban, halló, jó reggelt! Jó reggelt, sziasztok! Hello! Na, te mit hallottál? Hát, utaztam a 4-es villamoson éppen munkából hazafele. Igen? Jászmény-Mari téren felszállt egy nagyon kedves dekoratív hölgy reggel, és kezdtem mesélni éppen telefonban valakinek, hogy milyen izgalmas dolog történt vele. Sikerült kinyomoznia, hogy a minisztérium, van ez a honvédelmi minisztérium, ki volt az, aki kiszivárogtatta a Gripen szerződéseket, a kiszkos részleteit. Nem mondod komolyan. És ezt ő telefonon mesélte, vagy beszélgetett valakivel? Telefonon beszélte. Telefonon. És hát ugye elég zajos a villamos, úgyhogy elég hangosan kellett, hogy beszéljen róla. Hát a fél villamos szerintem hallotta, amit ő elmondott, tehát onnantól kezdve már szerintem meg volt, hogy kiszivárogtatja ki az információt. Nagyon jó. De Terike, senkinek egy szó se, ez nemzetbiztonsági ügy. Terike! Így van. Senk! Nem. Na, és tudjuk akkor? Megtudtunk valamit? Hasznosat? Hát igazából konkrétumokat annyira nem tudtunk meg, annyit tudtunk meg, hogy nagyon komoly és titkos szerződésről van szó, nemzetbiztonsági ügyről volt szó, Gripenek szerződéséről, milliárdokról van szó, és hogy aki ezt kiszivárogtatta, az lényegében a hazaárulás tényét követte el. De nevet nem mondott.
Nem, nem, még mondott is, talán már nem is emlékszem rá. Csak ott bemondták, de... hogy a Blaha Lujza tér következik, és pont belebeszélt. Igen. Terike, és most mondom a nevet. A Blaha Lujza tér következik. Nem. Mondom, titkos! Nem Blaha Lujza. Hát ez jó. Igen? És mondta, hogy és végre megvan, és megvan a rés a pajzson, hát mondom, persze, pajzson esetleg a résen, mert mondom, ezt így mindenki hallotta a villamoson, amit most elmondtak, és elérkeztünk a, és nem a Blaha volt, hanem a Veselényi utcához, szállok le, és száll le velem ugyanígy a hölgy, megyünk tovább, és akkor már belekezdett valami teljesen más nemzetbiztonsági ügyekbe, hát mondom, én most már elkanyarodok, mert hazárulásért engem fognak elviselni. Tudom, kiöltem meg Kennedyt, most mindjárt leszállok, és elmondom neked, mire jutottam az UFO aktákkal. Nem, szia, még nem köszönöm, CIA! Köszi, hogy elmondtad, Gábor. Ciao. Ciao, szia, Gábor, hello. Na, gyorsan egy-két SMS, hogy ki milyen beszélgetést hallgatott még ki. Főiskolán, matekorán két lány beszélgetett, az egyik mondta a másiknak súly, hogy egy este a barátja véletlenül a fülébe, pont. És úgy érzi, hogy még mindig bent van. Nem tudom szebben mondani. Furcsa, hogy milyen beszélgetés. Ilyenkor fél lábon kell ugrálni. Igen. Azon gondolkodtam, hogy szakács és kertészképző tanfolyamot indítok, mert hogy a buszon hazafelé 50 percen keresztül hallgatom az idősöket. De egy mesteri szinten tudom ezt a két szakmát, az már fix. Szakácskodás, kertészkedés, ezt abszolút ki tudod hallgatni, igen. Helyszín a gyógyszertál, ahol sorban álltam, előttem kb. 60 év körüli férfi beszélgetett. Óhatatlan volt, hogy ne hallja mi a téma. Egyik mondja, képzeld, de rossz gyógyszert írt fel a doki. Mire, miért szól a kérdés? Miért szól a kérdés? Azért, mert megiszok 2 liter bort, és fáj a fejem. Micsoda? Aha. Ja, hogy a borra fáj a fejem. Aha, nem bírtam ki, ne nevessek. Érte nekünk egy hallgató. Azt mondja, nekem a színházban kellett végighallgatom, hogy az előadás végé egy férfi a sikeres műsorai, valamint a sztori díjairól beszél. Képzeld, Miki, megint én vagyok a jelölt. Azt mondta, hogy én vagyok a Playboy szerint az év média személyisége. Egyszer egy buszon végighallgattam, hogy a srác könyörgött telefonon a barátnőjének, hogy ne hagyja el, amiért megcsalta. Egy halomnyi romantikus dolgot felsorolt, mi mindent tenne meg vele, hogy megbocsásson neki, erre nem bírtam ki mosolyás nélkül, miután letette a telefonos ház, rám nézett, és azt mondta, veled is megtenném. Aha. Ajajajajajajajaj. Tud, udvarolt a másik lánynak? Igen. Karamell koncerten hallgató vége a mögöttünk ülőktől, hogy a főnökük kapták egyeket karácsonyra, és pukkadjon meg, hogy ezzel szúrta ki a szemüket, majd azt, hogy a cégnél kijött össze kivel, kiszakított, kicsalja a feleségét kivel, majd azt, hogy az egyikük lánya válik, végül pedig, hogy hogyan sütik a palacsintát, hogy tutira ne ragadjon le. Ez egy fontos info. Nem, hát a palacsinta, izé. Igen. A férjem szólt rájuk, amiért a többi néző hálásan tapsolni kezdtek, mire duzzogva hazamentek. Nagyon jó. Én mindig rakok bele egy mokáskanál kis olajat a tésztába, Terikém, de cukrot soha, mert szerintem akkor ragad. Igen. Tavaly az egyes villamoson azt hallgattam végig, hogy egy nagy darab fickó kiangosított telefonnal, amit a füléhez tartott, az már eleve deprosztó, így beszélni, nem kiangosított telefonnal. De nagy rákot kapsz, ha közel tartott. Azt magyaráz a haverjának, hogy minden rendben van vele mostanság. Igaz, hogy körözik a 2 éve a Népszínház utcai késélés miatt, de amúgy egyébként minden oké. Okay. Ott azért arrébb ülsz, nem? Mozdulni sem mertem, mert azt láttam, én vagyok az egyetlen fültanú. Annak küldtenek. Minden rendben, 2 éve köröznek. Igen, anno pár éve a buszon reggel 7 óra magasságában az előttem ülő idősebb nők éppen azt tárgyalták ki a hétvégén kibújt, hogy a hétvégén kibújt az egyiknek az aranyere. Jaj, nem már, nem már. Kibújt, hát megjelent. Kibújt. Na, hát most az ott oda kibújt. Aha, mint a még aranyeret. Kinyílik tavasszal. Soha, képzeld el. Egyszer csak úgy megjelenik. Egy kis dudor. Hát kibújt az aranyere, hát ezt meg kell beszélni. Napközben is eszembe jutott még utána. Néhányszer ez a parádés beszélgetés. Reggel a vonaton a mögöttem ülő mesélte artikulátlan nevetés közben, hogy hétvégén segített egy tehénnek szülni könyökig. Utána válik kellett, hogy benyúljon neki. Ezt Matyi küldte nekünk. Ismerősöm az Zeneakadémiára járt koncertre, mögötte két nagyon elegáns hölgy masszívan süteményt sütött elméletben. Cintányér zenében pillanatnyi szünet, hátulról lesz hangzik, akkor most ütöd bele a két tojást. De jó. Állítólag a karmester megállította a zenekart, és megszólalt, hogy megvárom, amíg kisül, de hát ez már csak legendé. Azt mondja, hogy a tengerparton napokon keresztül azt hallgattam a strandon nyugdíjas néniktől, bácsiktől, hogy kinek milyen befektetése van, részvénye, osztalik a kamata, és mit adott el, mennyit vett és miért. Milliós, 10 milliós nagyságrendekben gondolkodtak. Na, az a mamerok jól intézték. Nem? Jó. Ügyesen csinálták, igen.
Balázs, téged nem nagyon fognak felkérni kulturális műsorok ajánlására. Hát igen, ma ugye. Ma lehúztál egy szimfonikus koncertet és egy színházi előadást, és még csak szerintem a héten már nem megy sehova, jó? Sem mozi, se színház. Teszek egy kísérletet, hogy én is a kultúra jobban legyünk. Igaz. Hát most fia, nem jó a darab, se a péntek és se a szombat. Majd legközelebb már az első felvásárlásod így félre vonják. Igen. Tudod, hogy így ilyen visszafizetjük az árát. Hogy ez még forr ez az előadás, még nem ért el szerintük azt a színvonalat, amit esetleg az fél év múlva jöjjön vissza, addig visszaadjuk a jegyet. Kriszti írta nekünk, egyszer azt hallott, amikor Fogdoki meg a nővérke megbeszélték, hogy mit hazudjanak otthon, hogy miért értek haza este később, miközben a fogamat csinálták. Ja, mert hogy ketten összesöndörödés van a fogorvosi rendelőben, és hogy mi a sztori, jó? Igen, korra reggel tömött busz, mindenki álmos csendben van a piros lámpánál, a buszon megy a motor, egyszer csak a kisgyerek hangosan kérdezi az apját, apa, te miért pisélsz a mosdókagylóba? Erre nincs jó válasz. Ez egy gyerek lebuktató, ez jó. Erre nincs jó válasz, igen. Hát köszönjük szépen. Köszönjük szépen az SMS-eket. Jött egy friss közlekedés, baleset pár perc egy Nyíregyházán a Debreceni úton több autó ütközött, torlódás lett, valamint van egy trafink Csepelen a Rákóczi Ferenc utcában mérnek, ráadásul mindkét oldalon, úgyhogy vigyázzatok. Ez Célvédős Feri küldte nekünk. Köszönjük szépen, mi pedig játszunk, már itt is van a hallgatónk. Visszafelé beszélünk. Ülész hevére a szív. Aki kérdez. Sziasztok, Dóra vagyok. Találjátok ki, mint mondok visszafelé. Vásigyellán mime. Aki válaszol. Halló, jó reggel. Halló. Sziasztok. Hello. Szia. Mi vagy? Pisti, hello Pisti. Sziasztok, igen. Honnan hívtál minket, Pisti? Tiszaföldvár. Na hát tudod, hogy miből tudsz választani? Mindenünk van, hétfő van, úgyhogy teljes a paletta, mi legyen? Igen, hát tárgyat szeretni. Tárgyat? Nagyon jó, legyen a tárgy. Indítjuk az órát, jó? Figyelj, fél perced lesz. Fél perced lesz, jó? Figyelj, indítjuk. Oké. Azt mondja, hogy így szól a tárgy, figyelj. Rozsgafűm. Mutatom még egyszer. Rozsgófű. Így van, ennyi, nehéz. Volt segítséged, vagy egyedül? Igen, a feleségem írkál itt. Írkál nekem? Én annyira izgulok, hogy még a lábam is remek. Komolyan, tényleg? Ott ül melletted, és papírra írta ezt, hogy műfogság? Az egyik szobában, én meg a másik szobában, és mosorogant ki szegény, majdnem felbukott a lábtörlőbe. Leírta, mutatta, kivette a szádból, rámutatott, hogy ez lesz, visszatette. Nem, hanem hatalmas, hogy szájtátogással lehetátogta, hogy mi az. Vagy a saját szájából vette ki. Nem most. Édesem, most nem. Éppen tojással volt tele a szája, úgyhogy kicsit furcsa látvány volt, de... Tojással volt tele a szája? Igen, Hagyjuk most a magánéleteteket. Fiatal házasok vagy? Két éve vagyunk együtt. Igen, mondta a feleséget, Pizsikém, tudom, hogy nagyon izgulsz. Hadd segíts! Levezetjük a feszültséget. Amikor egy kicsit izgulsz, akkor tudod, hogy jól jövök. Én tudom, hogy Pizsi mitől lazul el. Igen, de szalonnás tojás. Na, mi van? Hát mindegy, mert majd leadod nyárom. Majd egy kicsit fogyózol, Pistike, így van. Küldj neked egy szép kis ajándékcsomagot, jó? Nagyon szépen, köszönöm. Okay. Királyok vagytok. Ügyes voltál, köszi. Köszi, sziasztok. Hello. Hello. Tojás is jobban beteg. Hát az azért az jó, nem? Igen, még jött egy helyes arc, azt mondja, hogy egy helyes SMS, egy ott dolgozó arc a bevásárló közben a papíros szene a másiknak. Olyan papírt ne vegyél, az beleszakad a segged. Barát-baráttal elkészített, nem? Le, érted, ha már van tapasztalatod, miért ne osztanál meg? nincs semmi baj. Na jó van, 6 perc, pontosan 8 óra van, friss közlekedés híretek, küldjetek, mi pedig jövünk Ákos hírei után. Folytatódik Magyarország első és egyetlen morning show-ja, akik nélkül nincs reggeli rádiózás. A mikrofonnál Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez itt a morning show, Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. 8 óra után vagyunk, pontosan 8 perccel, szép reggelt kívánunk mindenkinek. Dua Lipa,
Miért a híres Dua Lipa? Akartam kérdezni, mert ez a másik lemez, amit meg akarok venni a Janinak karácsonyra. Dua Lipa. Mindenképpen. De egy jó Dua Lipa. De kár, hogy elárultad. Most izgulni fogom decemberig. Úgy vajon megkapom. Nem tudsz titkot tartani. Nem tudsz titkot tartani. Mindig elpofázom. Csak többen kérdezik, hogy mi volt ezen, erre válaszoltam, hogy Dua Lipa. Bárki is legyen, ő hímnemű vagy nőnemű, bárki is ő vannak. Ja, Dua. Kettő van belőlük, így van. Azt mondja, hogy a Szigetszent Miklósi kijáró szokás szerint katasztrófa mindkét irányból az M0-áson, kb. 25 perc, 300 méter. Illetékeseknek üzenem, lámpa kell, podgyászos Hali küldte nekünk. Köszönjük szépen. Aztán olyan jó, hogy kész az M1-es M7-es, így a Tesco helyett az Egér útnál a sor vége, ezt Banderas küldte nekünk. Füredi út, őrsvezértere, nagyon gáz, megint elkések, nagy lesz a baj. Aztán azt nézem, hogy a Veszprémi elkerülőn szintén torlódás van. Aki Füred irányába menne, az inkább kerüljön, Roli küldte nekünk. Valamint az M2-es Gödi felhajtójánál Pest felé van egy baleset. Konténer szállító, kisautó és kamion ütközött, úgyhogy ott is dugóra lehet számítani. 75-ös troli is nehezebben jár egy picit, az okát nem tudom. Csak ennyit kaptunk SMS-ben, valamint van egy trafing az M86-os 82-es kilométerénél a felüljárón. Ezt Geri Golf 5-ös küldte nekünk. Segítsetek már nekem egy kicsit most itt a... Segítünk neked szívesen. Köszönöm szépen. Kulka Jánosról beszéltünk mi is, amikor megtörtént a tragédia, itt két mondatot, és hogy ő gyógyuljon meg. És azóta most már mindenkit látok, most éppen Bódi Margó nyilatkozik a stroke-ról, akit én imádok, a Margót. Akkor láttam az Árpa Attilát, aki nagyon nagy barátja most a Kulka Jánosnak, meg hogy mindenki most szakértők ők, vagy csak jó dologot lenni itt egy ilyen eset. Tehát ha mondjuk, ne adj Isten, én stroke-ot kapnék, és akkor a Janit másnap behívják az RTL reggeliébe, hogy beszéljön a stroke-ról. És akkor ő elmondaná, hogy tulajdonképpen itt valóban mi elüldögéltünk évekig egymás mellett, csináltuk a műsort, mentünk, és emlékszem, meséli majd a János, hogy egyszer átvitt engem Szombathelyről a Feri az Alfájával, és hogy akkor én a várakról beszélgetek. Érted? A Bódi Margónak volt egy agyérinfarktus. Ja, hogy volt neki. Korábban, és akkor ezért. Gondolom ezért. Aha. Én Feri nagyon szívesen nyilatkozom. Azt tudom, az egy stroke-omra. Megmondtuk neki, hogy Isten mentsen meg. Hogy én láttam azt. Én ezt nem értem. Most mondjátok meg nekem. Korábban is, hogy szerintem lábon hordott ki kettőt, hármat, öt lefelé, bígyet, meg fölfelé. Nem tudom, de hát én nagy, borzasztó tényleg. Hogy nem jó, hogy amikor megtörténik, tényleg kell róla beszélni. Igen. Meg ez tök jó, meg biztos vannak jelei, és akkor annak, aki mondjuk majd sztrókos lesz, ez nagy segítség lesz, de hogy nem sok ez egy picit. Hát. Nem tudom. Értitek, hogy mit akar? Tehát, hogy nekem se a Margóval, se az Árpa, senkivel nincs bajom az esettel kapcsolatosan, csak hogy ilyenkor megtörténik, nyilván kell róla beszélni, ha vagy van jó mondanom, jel. Nem az ő esetéről beszélnek konkrétan, tudod, hanem körbejárják, aha, hogy behívnak olyanokat, akik vagy átélték, vagy értenek hozzá, vagy dokik, és akkor mennyi idő adódjuk. Mennyire lehet ez maradandó? Mennyi ideig tart, amíg az illető tud kommunikálni mondjuk a szeretteivel? Ha kommunikál, hogy kommunikál? Tehát magát a témát járják körbe. Többet nem gondolnám, hogy ők tudnának erre, mint amit egyébként a bulvár sajtó is ír meg, amit mi is tudhatunk, hiszen ilyenkor azért erős a hírzárlat egyébként teljes joggal szerintem. Persze. Ez csak ez a foglalkozunk a témával, mert ugye ez most mindenkit érdekel, hiszen ez történt Kulka Jánossal. Jöjjön be valaki, halál nagy közhely, jöjjön be valaki, akinek már volt hasonló, mondja el, hogy vele mi történt, és akkor minden eset más, ugye, de az ő esetében ez hogy volt. Szerintem tulajdonképpen ennyi. Mondjuk amellett, hogy nyilván van ennek egy ilyen kicsit ilyen szenzációhajász szelete is, főleg bulvár sajtó részéről, azért az nyilvánvaló előnye megvan, hogyha ha mondjuk valaki azért, mert mondjuk felismeri magán valamelyik előjelet, ami szóba került például az egyik ilyen műsorban, menekül meg a stroke-tól, vagy persze. Időben tudja mondjuk figyelmeztetni az orvosát, vagy tud hívni mondjuk mentőt, vagy stb., akkor azért szerintem tök jó dolog, tehát hogy... Az jó, csak most már én egy hete ezt látom, meg minden címlapon ez van. Tudod, hogy nekem így egy kicsit soknak tűnik, hogy egyébként a stroke az, és ha ismert emberrel történik, azért ez naponta történik meg emberekkel ez a dolog. Hát gondolom, hogy tudod, arról van szó, hogy azért róla lehet ember, írnia. Nagy színész, lehet írni, érdekli az embereket, tehát ez innentől kezdve már biznisz, ugye, tulajdonképpen. Tehát na, ez a bajom vele egy kicsit. Hogy biznisz csinálnak igen, belőle. Igen, hogy mindennap címlapos a dolog. Meg... Most is volt címlapom, volt, igen? Persze. Hát mondjuk egy egész ország izgul azért, meg szorít érte. Én is
nagyon szorítok neki, mert imádom a Kulkát. Fantasztikus színész, tehát hogy mindenképpen az ember azt várja, hogy, hogy minél előbb is lehetőleg károsodás nélkül felépüljön ebből a szörnyű sztoriból. Így van. Na jó, köszönöm, csak ezt akartam. Így gyorsan balra néztem a nagy tévénkre, aztán pont ez volt a téma. Mondom. Igen, mert ugye nálunk állandóan megy a tévé, és több helyen is erről volt szó, hogy mi a helyzet. A tévé a negyedik műsorvezető. Tessék? A negyedik műsorvezető a stúdióban a tévé. Egyébként igen, ér kíváncsiak vagyunk mindig, hogy milyen témákkal foglalkozunk. Mi van a tarlósnak ezzel a bringás ügyével, mondjátok meg nekem. Ja, hát benne van egy ilyen zsigeri gyűlölet a biciklisek iránt. De igaz ez most, ami kirobbant, hogy mit vissza akarja szorítani a sötét középkorba a bringásokat? Mert szerintem nem alkalmas egyébként a főváros semmilyen szinten a kerékpáros közlekedésre. És hogy ki akarja tiltani a bringásokat egy-két egyirányú utcából, meg egy-két buszsávból. Most várjál, most azért... Bocsánat, volt egy nagyon csúnya frakkolás az ő gyerekkorában, amit egyszerűen még azóta sem tudott. Nem, vagy szembe jött vele, és a hivatali jármű nem fért el egy irányba, és a jobb tükröt levitte valamilyen. Nem, itt most arról van szó, ha a nagyon tárcsányan nézzük, hogy vannak azok az egyirányú utcák, amiben most megcsinálták a két irányú biciklis forgalmat. Én például, amikor az anyósomhoz megyek, akkor van egy olyan utca, ahol balról egy irányban jöhetnek az autók, és eddig ugye a bringások is. Tehát mi történt? Odaálltál, benéztél balra, nem jött se biciklis, se autós, átmentél. És most viszont jöhet jobbról a biciklis, én csodálom, hogy itt még nem ütöttek el senkit. Uh-huh. Plusz ez annyira szűk ez az utca, hogy gyakorlatban kicsit tényleg alkalmatlan arra, hogy ott két biciklis és egy autós elférjen. De ha normálisak vagyunk, akkor ezt azért meg lehet oldani. Ez hát nem egy dráma, érted? Igen, de hát azt szokták mondani, hogy az arra alkalmas egyirányú utcába lehet a bringával. Most Tarlós úrnak kevés ilyen arra alkalmas. Én most látom, hogy megy a Tarlós kontra Vitézi, nem egy mindenhol elcsapott, sértődött, bezárt múzeumot kegyelemből vezető közgazdász fogja meghatározni, ugye, hogy idézek a Tarlós Vitézi 12.0-as összecsapástól. Diszkogömbös tűtű nightklubos Vitézi, ugye? Óriási csörte van. Mert ugye azt mondják, hogy hát igazából, ha megszüntetik a bringások privilégiumait, például egy-két helyen a buszsáv, vagy az egyirányú utca, akkor valóban a 70-es években megyünk vissza. Igen, hát, szerintem a Vitézinek azt kellene csinálnia, hogy nagyon gyorsan el kellene kezdeni a korteskedni az autósok mellett, és akkor a Tarlós úr rögtön elkezdene korteskedni a kerékpárosok mellett. És ez csak elérni a célját. Igen, így el lehetne érni, mert ő gyakorlatilag mindig pont az ellenkezőjét fújja. Vitézi annak, mint a Tarlós, a Tarlós annak, mint a Vitézi. Én nagyon a bringásokkal vagyok, tehát én azt gondolom, hogy én minden bringásban egy autós látok, aki bringára ült. És úgy gondolkozom, hogy az milyen jó nekünk autósoknak is. Hiszen több helyed van neked. De gondolj bele, hát tényleg ez jó. De tényleg jó, hogy lecserélted a kocsidat bringádra, hiszen tudok menni. Azért nem kellene, hogy az autósok utálják a bringásokat, mert tényleg arra kéne gondolni, hogy na most helyette is egy autóval kevesebb van, helyette is gyorsabban odaérek, ő is a bringát választotta, én mondjuk agglomerációban lakom, vagy lusta vagyok, vagy nem akarok tekerni. És a végén csak de nézd a bringást, így van, nézd a bringást, helyette is előbb érek oda a piroshoz, mert 10 bringás 10 autóval kevesebb sor. Tehát nekem egyébként autósként minden bringás a barátom. És én örülök, ha mehetnek egy irányúban, nem zavar, menjenek a buszsába. Okos. Miért nem mennének a buszsába? Okos. Hát ott van a helyük. Hát ezért korteskedsz a kerékpáros közlekedés. Én a kerékpáros közlekedés mellett vagyok, de szerintem minden észszerűen gondolkodó autós a kerékpáros közlekedés mellett kellene, hogy legyen, hiszen nekünk autósoknak is jobb, ha minél többen ülnek kerékpára. Én azzal nyerek, nem? Mivel kevesebben vannak az utakon, nincs annyira smog, gyorsabban odaérek, mert mindenki azt mondja, hogy bringával megy. Tehát nekünk autósoknak a bringások a barátaink kell lennének, hogy legyenek. Én minden a bringásait köztesó, egyre kevesebben vagyunk, teker. Haverjaidat szoktad győzködni? Ne! Vigyetek már bringen ezt a házatot. Nem érdekes ez a gondolkodás? Én így gondolok rájuk. Négy bringás, az négy autóval kevesebb, hajrá, használják a buszsávot, menjenek. Hát ha ilyen flottak és belül laknak, és nem 25-30 km a várostól, hajrá, bringázzanak. Hát ez nekünk tök jó. Ezt mindannyian tudjuk, hogy az úttestre fölfestett sárga biciklis sáv egy kényszer megoldás. De lehet kezelni azért ezt a dolgot. Én nagyon sokat járok a városban bringával, és pontosan azt gondolom, amit te Balázs, hogy minden európai nagyváros erre törekszik, hogy a belátható 2-3 kilométeres, vagy akár 5 kilométeres közlekedőnek az egyik legjobb alternatíva jó időben az, hogy biciklivel megy, és neked meg lesz helyed, aki mondjuk menne 30-at, mert oda-vissza, míg a lakhelyéről beír a munkahelyére.
Tehát a legjobb döntés a kerékpár, és tudjuk, hogy nem lehet mindenütt bicikli utat építeni, ezért ha lesárgázzák az úttestet, te örüljél neki autós, hogy van helyed. Meg nincs is egyébként ilyen, tehát hogy van, nem úgy kell elképzelni ezeket, hogy van két halmaz, vannak a kerékpárosok, meg vannak az autósok, ennek a két halmaznak egy nagyon komoly metszete is van, mert rengeteg autós hétvégi bringás. Hát így van, meg szerintem, ha a bringások egyértelmű szabályokat kapnak, és egyértelmű helyen tudnak bringázni, és be is tartják azokat a szabályokat. Be is tartják, igen, akkor nekünk autósoknak is jobb lesz, mindenkinek jobb lesz. Tehát én nem tudom, én nagyon drukkolok a bringásoknak, és az irányba tolnám Budapest közlekedését, bár nem vagyok illetékes, hogy minél több bringás fejlesztést legyen, és minél kevesebb autós. Lehet, hogy ezzel az ember szavazatot veszít, vagy nem tudom, miért toljuk ennyire az autósokat. Tehát ez a jövő, ezt a folyamatot látni, megállítani hogy... nem lehet egész, ez maximum csak lassítani. Tehát nem tudod megállítani. Meg a bringás az nem az autós ellen van, tehát miért veszítesz szavazatot, hogyha elkezded tolni a bringások szekerét, hát nem fogsz veszíteni attól, vagy igen? Hát nem tudom, hát hogy autóközpontú fővárost vezetsz, ahol itt mindenki autósként gondolkodik, és azokat tolod, akkor lehet igen, hogy kevésbé leszel népszerű, ha mondjuk a bringás fejlesztéseket tolod. Nem tudom. Én minden esetre drukkolok a bringásoknak. Na, hallottátok ezt a drónnal ütköző repülőt? Hogy most már egyre többször fordul elő, és állítólag hetente, két hetente, három hetente lassan ott tartunk, hogy valaki valamelyik Airbus, valamelyik reptéren felszálló repülő drónnal ütközik. Hát ez egészen megdöbbentő statisztikák jöttek ki egyébként. Kiderült, hogy most Genfből jött ugye egy Airbus, és a Heathrow repülőtéren ugyan baj nélkül leszállt, de az utolsó szakaszában a leszállásnak drónnal ütközött, és ez egy nagyon komoly veszély, amit most már egyre többször mondanak, hogy távirányítású repülő eszközzel ütközött a repülő, ami ugye komolyabb balesetet is okozhat. De ilyenkor az okos drón tulajdonos berepül a reptér. Na ez egy csomó kérdés merül fel az emberben egyébként, hogy ez hogy van ilyenkor. Hogy valaki drónozik, játszanak, és apának elszabadul a drón, és a Heathrow mellett van egy játszótér, ahol apa nagyon kavar a drónnal, majd a drón alá kap a passzacél, befújja a Heathrowra, és ütközik egy Airbusszal. Hát vagy az van, hogy ott kint már ugye nagyon kemény a szabályozás drón. Ott kün, már lehet, hogy nem olyan, mint nálunk Angliában. Akkor ott kün. Nem lehet már csak úgy röpködni, és ő azt gondolja, hogy a drón is a repülőtérre való. És ezért kivitte a dolgot. Aha. Az biztos egyébként, hogy csak úgy véletlenül szerintem nem került be egyetlen drón se egy repülőtérre. Hát ugye ott azért a magát a kifutó pályát, magát a leszálló felszálló repülőgépeket nem is lehetne megközelíteni, mert ezek jó esetben több száz méteres távolságra vannak a kerítéstől. Tehát, hogyha oda bekerül egy drón, akkor az nyilván azért kerül be, mert lehet, hogy mit tudom én itt nálunk, mit tudom én, Józsi Lajos vagy Dezső, kint meg Frank Henri, vagy nem tudom kicsoda, érte szórakozik ezzel, akar készíteni egy pár jó felvételt az ő nagyszerű drónjával, mondjuk egy YouTube videó kedvéért. És akkor szépen megáll a kerítésen, és akkor beküldi a drónt, amiknél azért nem meglepő az, hogy nem csak egy néhány száz, hanem akár néhány kilométeres távolságra is simán elrepülnek. A rémült pilóta arcot akart készíteni. Igen. És sikerült. De akkor odáig jutunk, hogyha mondjuk valaki mondjuk terror cselekményt akar elkövetni, repül el, semmit nem csinál, csak vesz egy drónt és belevezeti mondjuk egy érdekes egyébként. Tök érdekes felvetés, mert konkrétan lehet belőle egy nagyon csúnya baleset. Miért nem szabályozzák, hogy miért nem csinálnak ezzel valamit? Tehát nekem van egy drónom, nyilván a reptérről ezt nem indíthatom el, de a reptér mellől, ha ezek 3-4-5 kilométeres hatótávolságúak már, az simán berepülsz a reptérre. Hogy kapod el például? Na tessék, történik valami, jön egy ilyen nagy repülőgép, szembe vele a drón, a pilóta jelzi, hogy berepült egy drón, akkor elkezdenek. Hát nálunk szerintem, hogy hívják nálunk. Körbefutják a repteret? Szerintem tejgumis, ciligolyos, csúziva. Nem, már láttam drón elkapó drónt. Drón elkapó drón, azt hiszem talán Dubájban, nem tudom, hol fejlesztett ki. A drón elkapó drón, az felrepül a drónod mellé, és hálót dob rá, nem láttátok? Szenzációs, van a drón elkapó drón. Ja, és akkor beakad a kis propeller, azt beakad végül. Szépen lezuhan a drónod, kidobja rá Dubajba, hogy nem solymokkal szedik. Nem tudom. Az emírek szeretnek solymászni. Igen, de hogy már kifejlesztették a drón elkapó drónt, a hálót köpő drón. Zseni. Igen, és az elkapja. Na, Pető György pilotánk itt van velünk, repülés kapcsán mindig őt szólaltatjuk meg. Hello, jó reggel, Gyuri, szia, ciao. Szignál még nincs, ne haragudj. Okay. Jó, kicsit szomorú vagyok, de mindegy, csapjunk bele. Csinálunk egyébként. A magyar repülés történetének legismertebb pilótája. Legyen egy régi maléves szignál. Egyébként csináltunk. Na, mit szólsz te, mint pilóta ezekhez a drónokhoz? Te tudtad, hogy ez akár 3 kilométerig is elrepül? Hát vagy tudtam, már csak azért is tudtam, mert én is drónozom, bevallom töredelmesen. Komolyan? Igen, úgyhogy eléggé képben vagyok drónügyileg, hogy mit tud egy drón. És hát ezért ez elég ijesztő. Azt azért tudni kell, hogy egyébként ezek a dróngyártók, van egy dróngyártó, aki egyébként a legtöbb dróngyártja, tehát ő a legismertebb, ők a szoftverjükbe beleraknak egy korlátozást,
ami azt jelenti, hogy az adatbázisában a drónnak benne van az összes nemzetközi repülőtér a világon, elviekben nyilván, és akkor annak a 2 kilométeres sugarú körében a drón egész egyszerűen letilt és nem száll föl. Persze nyilván miért szoftveres a tudta, azért ezt egy ügyesebb, okosabb drónpilóta ki tudja viszkálni, ha akarja, de fel tud menni, 500 méterig tud felmenni egy ilyen drón, legalábbis ezek a kereskedelmi forgalomban kaphatóak. Ez, hogy drónozol, ez mit jelent, hogy állsz egy távirányítóval a kezedbe és nézed, ahogy repül? Gyakorol. Hát nem, egyébként azért a drónozásnak a legtöbb ember, aki drónozik, feltételezem, azért sem, mert filmet készít. Tehát én például szoktam filmezni vele, egészen elképesztő filmeket, képeket lehet csinálni. Ugye nyilván azért, mert mondjuk egy 5 évvel ezelőtt, hogyha valaki légi felvételeket szeretett volna csinálni, akkor mondjuk óránként 200-300 ezer forintért bérelt egy helikoptert. Ez ma már nem így van. Tehát, hogy ezek a drónok elképesztő, gyönyörű felvételeket csinálnak. Napozó szomszédok, így van. Igen, hát a felcsúton is szép képeket csinál. És ezt már rendőr rögtön el is vette. Na, ebben ez volna a következő kérdés, hogy alcsút, felcsút, merre jársz drónozni? Hova akarsz betekinteni, ahol egyébként nem engednek be? A tech leszett egy légvédelmi ágyunk. Azonnal leszettik. Nézd, ezeket a felvételeket te megnézed utána, vagy értékesíted, vagy megkérdezted? Hát, én hobbiból csinálom. Én például egy nyaralást, amikor vitorláztunk az Adrián, akkor a tengeren követtük a hajót a drónnal, és tényleg egészen elképesztő szép felvételek készültek. Nyilván az egy nagyon fontos dolog, hogy amikor az ember drónozik, akkor ezt úgy tegye, hogy ezzel sem embert, sem tárgyat nem veszélyeztet. Itt van egy komoly egyébként szabályozás, jogi probléma, hogy ez a drón reptetés szert a világban nagyon komoly, hogy jogi problémákat vet fel. Na, Magyarországon mi a jogi szabályozása? Hát nem nagyon van. Itt kezdődik az egész. Most ott tart egyébként az egész szabályozás, hogy 30 nappal a repülés előtt el kéne jelenteni, hogy az ember repül, és akkor engedélyt kap, ha kap. De hát ugye az nem túl életszerű, hogy valaki 30 nappal előre tudja, hogy mit szeretne repülni, és hol szeretne repülni. Persze nyilván, hogyha valaki filmet forgat, tehát profi filmforgatásokon, ez egy más ügy. De azért ma Magyarországon, akik drónt használnak, azok szerintem 99%-ban hobbi felhasználók, és mint ilyenet engedély nélkül teszik. Na, én akarom, és akkor még fölöttem van egy nem tudom, egy légicsatorna, amelyik repkednek a gépek, vagy ott lakom Feri egy környékén, akkor én neki tudom vezetni a drónomat, ha akarom, egy utasszállítónak, ami száll le éppen, hát, valahol vecsés fölött mondjuk? Elviekben, ugye szigorúan vegyük ezt elviekben igen. Tehát ugye, ha azt vesszük, hogy nem szedi ki az illető ezt a tiltást a drónból, és hagyja, hogy a szoftver letiltsa ott a reptér közelébe, akkor nem. Tehát akkor a 2 kilométeres sugarú körön kívül nem tud a drón olyan magasra repülni elviekben, ami egyébként veszélyeztetni egy közforgalmú repülőnek az épségét. De az a baj, hogy ez a drón ipar, ez olyan elképesztő ütemben fejlődik, tehát nem évekről beszélünk itt fejlődésben, hanem hónapokról, hogy az, hogy itt tragédia lehet, az szinte, sajnos azt kérdezem, szinte kódolva van a rendszerben, mert hogy nyilván mindenben sok felelőtlen ember van, és a felelőtlen emberek hülyeségeket csinálnak, és lehet, hogy át sem gondolja, és akkor hogy probléma lesz belőle. Úgyhogy ez csak akkor lehet probléma, ha belerepül a hajtóműbe, egyébként lepattan a repülőről, nem? Tehát azért egy drón, tehát most jön egy repülő, ott 300-zal, egy kis műanyag vacak neki repül, hát ennél azért súlyosabb dolgok is a repülőnek repülnek, tehát ha mondjuk a hajtóműbe megy bele a drón, nem? Én azt gondolom, hogy tud ebből probléma lenni, például abból is tud probléma lenni. Ezért nem olyan könnyű, tehát vannak drónok, amik már 5-6 kiló is, az mondjuk egy becsapódásnál az egy elég komoly tömeg. Az csúnya, igen. És mondjuk, hogyha összetöri a szélvédőjét a repülőgépnek, akkor mondjuk alacsony magasságon nagy problémát nem okoz azon kívül, hogy berepedés úgyis leszállnak, tehát ott az nem gond. De azért mindenképpen az egy elég ijesztő perspektíva, hogy drónokkal találkozhat egy repülőgép. Főleg mondjuk egy Heathrow-n Londonban, ahol azért a repülőtéri forgalom az a sokszorosan mondjuk a budapestinek. Tehát ha mondjuk én rosszat akarok, és mondjuk terrorista vagyok, elég venni egy drónt a reptér közelében, ahol mondjuk már a szoftver nem él. Meghekkelem, és szépen nekireptetem a repülőnek? Hát figyelj, azt hiszem, hogy itt nem is, hogyha egy pillanat, hogy kiebb lépünk, és nem a reptéri szempontból nézzük ezt a kérdést, tehát tulajdonképpen egy drónnal elvi szinten bármit, bárhova be tudsz vinni. Tehát mondjuk egy legvédettebb, mondjuk a Fehérház Amerikában, azt lehet, hogy védik kívülről, de a drónnal be lehet repülni. Persze nyilván biztos, hogy fel vannak arra készülve, hogy lelődik a drónt, hogyha látnak olyat. De igen, tehát itt a drón olyan perspektívákat nyitott mondjuk a terroristák számára, amik eddig nem biztos, hogy nyitva voltak, de hát hál' Istennek azért erre még nem volt példa.
Pont a dubaiak csinálják, mondjuk ők jó szándékra használják, de hogy a postások a drónokkal akarják leváltani, és ugye mennek majd a drónok, és berobják a csomagot. Azért, amikor hát, elmúszál, hogy a fejedre esik. A hollandok kifejlesztettek, vagy kineveltek egy olyan sas generációt, populációt, ahol a sas arra van kiképezve, hogy lecsap egy drónra, megmarkolja, és elcipeli. Tehát erről egyébként a YouTube-on van fönt videó, hogy egy sas megmérkőzik egy drónnal, és egészen ügyesen a sas ártalmatlanná teszi a drónt. Tehát a sasokat képezték ki azért, hogy, drónokat kapjon el. Igen. Azért az menő. Hát akkor az a reptereken is ilyenek lesznek. Először csak a madarakat kellett elűznie ugye ezeknek a madaraknak, vagy a többi madarat, most meg már a drónokat is el kell, hogy kapja. Beütöttem, hogy Sas Hollandia kiadta a légitársaságot. Igen, akkor az tévedés, mert ez Skandinávian Airlines. Igen, átvertek. Igen, azért ez a British Airways közlemény, hogy át kellett vizsgálni a teljesen műszakilag az utasszállítót, és utána ment tovább. Azért az, az semmiképpen nem megnyugtató, hogy rányilatkozták, hogy nem is az első eset, most már egyre többször történik ilyen. De gondolod azt, hogy neki repül valami a repülőgépnek. Ugye először nyilván a pilóta csak azt látta, hogy valami hirtelen megjelent, és neki csapódott a gépnek, és hallott egy marha nagy koppanást. Ugye azért a repülő a leszállásnál megy egy olyan 250-280 km/h-val, gondolom a drón is valamennyivel jött felé, vagy állt, persze mutat mindegy. De azért nagyon nagy sebesség volt pontosan tudni, hogy mi is történt. Nyilván egy pillanatra láthatták a pilóták, hogy mi az, de utána azért ezt a repülőgépet nagyon tüzetesen át kell vizsgálni, mert az nem lehet tudni, lehet, hogy a drónt összetörték, valószínűleg egyébként össze is tört a drón, abból darabok berepülhettek a hajtóműben, mert azért a hajtóműnek van egy szívótere, ahol azért beszippanthatja. De azért ez egy nagyon komoly dolog, és tényleg sajnos benne van ebben az egész jövőképben, ahol a drónok iszonyatos mennyiségben adnak el drónokat nap-nap után, Magyarországon is hozzáteszem. Tehát nyilván ahogy növekszik a drónoknak a száma, és azért sok hülye van a világban, úgy annál nagyobb lesz az esély annak sajnos, hogy valamilyen újra megesik. Mennyire strapabíróak ezek a drónok? Hát egy repülőgéppel való találkozás. Nem arra gondolok, hanem mondjuk abba a gyerek elkezd vele kísérletezni, tehát bírja, vagy egyszer adod el neki a tárgyat. Igen, amikor neked a szomszédod megdobta a napozó ágyra, akkor lett-e valami baj? Igen, és közben sűrű takargatta a feleségét, igen, aki mesztelenül napozott. Hát nem, egyébként nem strapabíró a drón, tehát hogyha ha egy rossz leszállást végrehajtasz, mondjuk leszállás közben nekivágódsz egy fának, akkor a drónnak annyi. Tehát a drón nem strapabíró, de viszont iszonyatos nagy kárt tud csinálni mondjuk emberben, meg tárgyban, de mondjuk ha egy drónnal nekirepülsz egy embernek, abban nagyon-nagyon súlyos baj lehet. Aha. Szóval a legkisebb drón is hozzáteszem, és itt azért olyan, tehát itt nagyon nagy a szórás itt a drónpiacon, tehát vannak ilyen pár százezer forintos drónoktól egészen millió és a fölötti drónokig, és ez mind hagyja magánfelhasználásra. Mi az Isten csinálnak ezzel az emberek? Most tényleg kétszer fölröpteted, jó, de hogyha nem filmezel, vagy nem vagy operatőr, nem? Tehát én, gondolom, oké, kétszer berepülsz a Pancsó arénába tényleg, de igen, amíg hagyják. Ami lemezedik, de utána nem, és megnézed, hogy bukdácsolnak a labdába. Igen, hatszor elesik mindenki, igen. Na jól van. Hát Gyuri, köszönjük szépen. Mi a mai menetrend? Repülsz valamerre, vagy éppen hol ne, van? Hát ma, amikor megtudtam, hogy itt szerepelnem kell nálatok, azonnal lemondtam a járatokból. Mondtad, hogy nem repülsz. Nem repülök sehova. El is várjuk. Állandó rovadba kell szerepelnem, úgyhogy nincs mese. Egyébként itthon vagyok most, úgyhogy élvezem a pesti napsütést. Nagyon helyes. Pihenjél egy kicsit. Gyuri, köszönjük szépen. Jó munkát. Köszönjük szépen. Pető György pilótának köszönjük szépen. Legközelebb lesz szignál. Hát most már lassan csinálunk kell neki valamit. Hát annyiszor van nálunk egyébként. Igen. 8:30 volt pontosan, 2 perccel. Lesz VTCC játékunk nem sokára. 2 darab jegyért. 2 darab jegyért, így van, ugyanis Norvi nem sokára ugye a Hungaroringre látogat, maga a túrautó világbajnokság is, és arra gondoltunk, hogy adnánk néhány jegyet nektek, ha szívesen kimennétek Norvinak drukkolni. De ha nem, nem. De ha nem, nem, úgyhogy nincs játék. Nem kell. De nem szóltatok, hogy kell, úgyhogy ezért nem játszunk. Úgyhogy figyeljetek, mert nem sokára jön egy kérdés, azt kell majd helyesen megválaszolni. Mi pedig jövünk Ákos ide után. Morning Show. Legklasszabb dolog a reggelben. Sebestyén Balázsa, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival itt a Klassz FM-en. Pontosan. 3.90, szép reggelt kívánom minden Morning Show hallgatónak. Itt vagyunk a Klasszon. Egész jó zenéket csinál a Vicsi most így visszavonul. Igen, ugye? Avancsi odavágott most. A kutya fáját, de odavágott. Egy jó Avancsi mindig elhagyta jó. Elhagyta a pendrive-ot végre, uh-huh, irány a hangszerek. És erre emlékezett. Igen, letette a pendrive-ot, és egy ilyen Offspring-szerű dalt hozott tök össze. Tök érdekes. Kicsit grindies, kicsit Offspring-es. Így abszolút, tényleg. Be fognak szerintem rágni a kalifornia srácok, így nyúlja őket.
Igen. Na, gyorsan egy-két közlekedés. M1-es 26-os kilométerénél Pest felé kocsiból mérnek. Dani küldte nekünk. Aztán... Ja, jó reggelt, a Kazincbarcika jártok, kerestek engem. Én vagyok itt a főnök, Tibi küldte nekünk. Oké, Tibi, mindenképpen megkeresünk, köszönjük szépen. M6-os 48-as kilométerénél Budapest felé készülnek fotózni, úgyhogy mindenki menjen óvatosan. Kerecsen végén, Eger felé szintén sebességmérés, ezt pedig Jakó küldte nekünk. Aztán a Tököl-Csepel-Gerinc úton baleset történt Budapest felé, a Lakihegyi körforgó előtt fél sávra szűkül az út, ezt Kásiszta küldte nekünk. Köszi, M1-es 90-esnél a Pest felé vezető oldalon a felhajtónál rendőrautóból kicsit elbújva mérnek, üzente Dani, és Győrben a Mártirok útján mérnek a rendőrök, mindkét oldalt figyelik, illetve szintén Győrben a Nagymegyeri úton és Árkád felé a Széchenyi István hídon keresztül nagy torlódás van, ezt Ricsi küldte nekünk. Köszönjük szépen! Na, ugye van egy VTC-s kérdésünk, mert hogy nem sokára a túrautó világbajnokság az... Hát Magyarországra látogat a szokásos hungaroringi futam. Ugye minden évben van a túrautó világbajnokságnak egy fordulója itt nálunk, és ugye hát rengetegen akarnak kimenni Mihelis Norbit megnézni. Óriási örömünnep lesz most is. És az Engő tímet, ugye ők már ketten máshol vannak, vagy máshogy csinálják, ugye Mihelis Norbi a gyári Hondánál, így az Engő, ugye maga az Engő, de ő fiatal tehetségeket talált, és velük indul. De hát ez mindenképpen most azt jelenti, hogy három magyar pilótáért is lehet szurkolni. És ugye két évvel ezelőtt volt azt hiszem a nagy győzelem, a Mihelis Norbinak, hát most azt múltkor, hogy beszéltünk vele, nem ígérte, hogy az új autóval megint meg tudja csinálni, de szerintem azért a hazai közönség az biztos, hogy húz a dolgon, nem? Tehát, hogy úgy azért jó úgy versenyezni, hogy tudod, hogy itthon vagy. Hát mégis ráadásul, mint a tenyerét, úgy ismeri ezt a pályát. Na, hogy szól a kérdés, amivel kettő darab jegyet lehet nyerni a hungaroringi futamra? Nagyon egyszerű lesz, írjátok meg, hogy... Hogy hívják Norbi vezetéknek? Jó, de pontosan, hogy H-val vagy sima H-val írja azt, hogy Mihelis. Milyen autóval versenyez Mihelis Norbi? A. Lada, B. Honda. Nehezítünk azért kicsit, tehát picit oda. Azért nem, mert mondjuk olyan könnyen. Legyen. Hát de jó az, amit írtál. Ez jegy, nem egész hétvégés. Két fős jegy, egész héten hát adjuk, tehát minden nap van kettő jegyünk, így van. Na? Így van. Írjátok meg nekünk, hogy hanyadik helyen végzett a legutóbbi futamon Mihelis Norbi, ugye két futamon is részt vett, természetesen mind a kettőjét írjátok meg. De nem volt, most nem az volt, aha, na, ez volt a kérdés. Pláne, ugye? Pláne, ezt nem is kalkuláltam bele, de most, hogy mondtad, szerintem, ugye? Ezt is vegyétek figyelembe, amikor megjátok a választ. Nem tudom, miért nem tudsz egy ilyen kérdést normálisan megválaszolni. Nem most volt az, hogy valakit kizártak előtte egy mögött, és egy helyet változtattak az ő helyezésén? Ez nem most történt? Ezt én behalóztam? Tudomásom szerint nem. Nem volt ilyen? Nem. Jó, akkor hányadik lett Norbi? Tisztán egyértelműen ott van, hogy? De melyik futamon? Mostani nem? Nem ugye most a hétvégén volt egy futam. Azon a hétvégén két. Most. Igen, azon a higgyen. Azon a futamon belül, hát ahogy lesz már lenni szokott a VTCC-ben. Hát két helyezést várunk most. Így van, két helyezést várunk. Tehát nagyon jók, akik megírták a Balázs kérdésére a választ. Valaki akar tudni valami, gyerek? Jó, tehát a lényeg, hogy kettő darab helyezést írjatok most. Így van. Hányadik lett Norbi a hétvégén az első futamban? Hányadik lett Norbi a második futamban? Így van. A Mihelis Norbi. Igen, tehát kettő darab számot. És összesítést nem kell írni. Hogy adják össze. Igen. És aztán legyen annak a köbgyöke. Na, ha már helyezések, ha már ajándékok, írt nekünk a drága Bekó, képzeljétek el, hogy milyen aranyos voltas, mert hogy ugye nekünk volt egy konyhás játékunk még a múlt héten, és a Bekó felajánlott nekünk ugye 1 millió forintos álomkonyhát, amit egyébként meg is kapott a nyertes, aki kiválóan utánozta a porciót. És volt egy második helyezettünk, aki kicsit szomorúnak tűnt, és mi mondtuk, hogy majd megpróbálunk neki intézni egy porcívót, vagy valamit, hogy ne legyen olyan szomorú. De hát ezt mi bedobtuk, aztán nyilván hívtuk volna a szponzort. Akit nem kell hívni, mert elküldték a következő levelet. Úgy gondoljuk, célszerű lenne teljesíteni a Morning Show műsorvezető által megelőlegezett második helynek járó díjat az 1 millió forintos álomkonyha játékban. Teljesen egyetértünk velük, hiszen a versenyzők produkciójában sem mutatkozott akkor a különbség, hogy a sajnos ma nem nyerő játékos ne érdemelne valamit. Mivel Balázs jelezte, hogy szerintem van olyan rendes a játék szponzora, hogy egy ajándékcsomót kapjon, szeretnénk tényleg jó fejek lenni, írják a bekósok. Az lenne a javaslatunk, hogy mivel úgyis porciót kellett utánozni, egy Bekó porciót felajánlanánk, amit meglepetésként a jövőti műsorba felhívva Anitát jelképesen átadom. De jó fejek vagytok. És mi a levél? Ja, ezt olvastad? Azt hittük, ezt fejből. Nem, ezt megtanultam, hát hétvégén felmondtam Macor Vikinek, és most előadtam. Szóval adnak egy porszívót. Nagyon, nagyon ez rendesek, jó. Helyes, és akkor ez legyen a második helyzeté. Én magam, hogyha mondjuk én szponzor lennék, már lassan nem mernék szponzorálni a Morning Show-ba, mert ha emlékeztek, akkor mi mindig kicsaklizunk még valamit. A leges, már. Legjobb. A legjobban én azt szeretem, amikor igen, a szponzort készítények elére állítani. Sosem felejtem el azt,
azt az alegerszegi kitelepülést, amikor az első helyezett megnyerte a teli hűtőszekrény, tele nem tudom, pástétokban, májkrémmel, és azt tudtuk neki gyorsan mondani, hogy a szponzor nyilván van olyan jó, hogy neked is felajánlom. És ott állt a szponzor átunk, hogy hát néztük, mert ők hát kényszeredetten. Hát most már. Kényszeredetten. Hogy rohagy meg Balázs, hogy ezt bedobtad. És amikor így készényekkel járított a szponzort, az a legjobb. Most ezzel nem az volt a célunk egyébként, de... De helyesek voltak. Helyesek igen. Voltak, igen. Igen, itt nem volt meg az a lehetőség a szponzor képviselőinek, hogy oda menjen a keverőpulthoz, és azt mondja, húzd le, nehogy kimadja, húzd le! Mert hogy ide sajnos nem tudott bejönni a szponzor, hogy odaálljon a pult meg, és uberkodjon. Igen, de nem az a legjobb, tényleg, amikor, amikor azt mondod, hogy nem tud róla. Ha van még ott, ahonnan ez jön. Ahol egy hűtőszekrény elfér a játékosnak, két hűtőszekrény is el, így álltak. De jó fejek voltak, azt is odaadták. Oda. Levelet írtak, és odaadták. Na, megpróbáljuk akkor gyorsan a játék második helyzetét felhívni, csak hogy most miért nem onnan? Mi van? Onnan nem lehet beadni? Csörgéstől nem. Hogy? Hát onnan sose lehet. Ott én veszem föl. Jézus Mária. Na ne! Na! Te! Olyan mondom. Anna, kibáboztad magad, fölhívnám. Hát, igen, egyébként adom. Kicsit tényleg hosszú komolyan. Volt, de... Igen. Már megy a reklámblokk, tudod. Gyorsan felhívjuk, jó? Győri játékosunk volt, ugye? Köszönöm. Ügyes vagy. Szóval így. Utánoztassuk megint. Igen. Halló, sziasztok. Morning, te tudtad, hogy hívunk? Hallgatsz minket újra? Hello. Tudtam, mert ciao. Az Anna felhívott. Meg de egyébként hallgatom a rádiót most is. Nagyon helyes. Jó, mert én csörgéstől kértelek, de akkor Annával már tudtál ölte beszélni. Igen, igen. Oké, nem kommunikáltunk Annával. Figyelj ide, hallottál bennünket most? Hallottam, igen, és nagyon boldog vagyok. Ha milyen, hogy állsz porszívó ügyileg? Hát egy régi fajta porszívó, de nagyon örülnék egy újnak. Nagyon örülnék. Sok a macska tőr otthon. Tele van macska szőrrel a porszívó? Nem, hát van egy cittám aztán. Na, figyelj ide, akkor adnánk neked, már mint hogy a szponzor, mert hogy ennyire helyesek voltak, hogy olyan nagy átéléssel utánoztad ezt a porszívót, hogy akkor küldenek neked egy vadonatúj porszívót. Ó, de nagyon örülök neki tényleg. Elvileg ezt mi múlt héten megígértük, de ők viszont hallották, és akkor... Akkor ők viszont nem ígérgetnek, hanem nem teljesítenek. Hanem teljesítenek. Nem úgy, mint mi, aki könnyen ígérgetünk, igen. Túl vagy már a traumán, hogy nem nyerted meg az egymilliós államkonyhát? Nem volt trauma. Egy jó bulinak vettem, úgyhogy annyira trauma nem volt. De, mert mondjuk tényleg nagyon nehéz dolgunk volt, mert mind a ketten jók voltatok, úgyhogy nekünk meg egy döntés meg kellett hozni, és a szponzor meg tényleg remekül beszámolni. Így van, játék. Hát majd legközelebb is játszok valamiben. Jó. Már jönnek is az SMS-ek, hallom. Igen, a régi porszívót nekünk tudnád adni? A rokonságban jelentkezett a porszívóra. Igen. Még kér valamit, még kér. Kenyérsütő, mondd be, hogy kell egy kenyérsütő. Oké, hát Anita, akkor használd egészséggel, jó? Jó, köszönöm szépen. Ciao. Köszönöm. Hello. Imádtam volna tényleg bemondjam. Kellene egy golfisítő, mert a kisunokám úgy szerint a golfisítő. A mosogatógépünk is kicsit csapányos már. Na, gyorsan mutatjuk, mi a beugró a hármas ugrása, mert a következő órában azt is játszunk, úgyhogy figyelj mindenki. Ez a beugró a hármas ugráshoz. Hogyan rakjuk össze a világ 5 leghosszabb zenei részletét? Nem igaz, hallották. Az első dalt azt hiszem, hogy végig leadjuk, nem? Ez elképesztő. Miért nem nincs egy arany közép? Tehát, vagy mindig vagy az van, hogy egy ilyen 10 másodperc alatt le van durrantva az egész, de úgy, hogy semmiből semmit nem hallasz, vagy pedig meghallgatjuk egy ilyen best of. Igen, de tényleg. Na, írjátok meg, mit hallottunk. 2 darab dalcím, 2 darab előadó, ezt várjuk SMS-ben. Ha játszanátok velünk, 3-as ugrást küldjétek el, mi volt a jó megoldás, mi pedig jövünk Ákosira után. És most, hölgyeim és uraim, folytatódik Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. A mikrofon mögött az éter nagy ágyúi. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Morning Show. 9 óra után vagyunk pontosan 8 perccel, hétfő van. Új, de nagyon hétfő van. Te jó Isten, de nagyon hétfő van. Én nagyon érzem ezt a hétfőt. Ti is érzitek? Igaz? Hát én kedden nem szoktam érezni a hétfőt. Soha. Valahol... Te a Floridáról jutott eszedbe a hétfő, vagy mi vagy?
Florida mi? Az volt? Ja, jó kis Florida. Ilyen magyarosabb Florida. Jó kis Florida. Nem, valahogy ez a hétfő, ez most nem akar úgy keddé válni. Vagy mert túl jól sikerült a bográcsozás. Vagy mert meg a színház. Igen, mert úgy érezted, a színház, a Radnótiba pénteken, meg a koncert szombaton, kulturálódott a Sebestyén család. Nem érheti szó az elejét. Jó, de Arcúrék Gyuladás, hogy mit ajánlasz? Szuma meg. Ezt is megtanultuk. Na, azt mondja, hogy nem, csak úgy magam miatt kérdeztem, hogy érzem ezt a hétfőt valahogy, hogy nem akar ez így elmúlni. Egy másnaposság, tudod, amikor már délre jobban kéne lenned, de még mindig nem vagy jól. Olyankor kell ráinni egy fröccsöt, újra betolni a biciklit, és jó lesz. Segít, igen. Azt mondja, hogy nyáradon az Arany János utcánál szuper trafi figyel. Üdvözlettel, Tomi. Péter Vasváron, a Szent Márton úton szintén drafiznak, ezt Gyuszika küldte nekünk. A 4-es úton Monor után Pest felé vágják az útszéli füvet, nagy a torlódás, Béci Cilin üzente, valamint az M6-os 48-as kilométerénél készülnek fotózni, vigyázzatok. Salgótarján bevezető részénél mérik a belváros felé haladókat, Ervinke küldte nekünk, és az M1-es 87-es kövénél Győr felé menő fotók készülnek amatőr fotóművésztől. A Merci utánfutóval pedig beparkolt a belső sávba életveszélyes módon. Ez szintén az M1-esen van a 88-as kilométernél, úgyhogy ott is vigyázom mindenki. Valamint szintén M1-es, M1 26-os kilométer Pest felé kocsiból mérnek. Ez is SMS bejött. Köszönjük szépen! Na de most segítsetek, de most tényleg. De már az előbb is segítettem. Mi van ma? Semmit nem segít, de most tényleg baj. Segítsük? Na, de milyen most baj? Elfogyott a kolbác? Az sose fogy el. Bezárt a kedvenc hentesen. Az se bezárt a füstöl. Nem, most te hülyeskedtek már megint. A füstölő se ázik, mi vigyázunk a füstölőikre. Tehát nem ételről van szó, a kolbásza jó áll. Most tényleg komoly problémám van. Hova tegyem anyámat? Ez aha, a probléma, hogy hova tegyem anyámat? Ebből már biztos, hogy sértődék lettem. Az biztos. Ugye, vagy te sértődsz meg, vagy akik hasonló gondokat küzdenek. Szerintem a mama. Egy jó rádiós műsorvezető egy jó megszólalásért a családját is eladja. Ezt kell csinálni. Az a baj, mi már annyiszor eladtunk, hogy a saját anyámat egy humorért eladom. Ha komolyan, azért röviden fölvezetve, nehogy meg az legyen a vád, hogy hosszan vezetek föl, azért mondtam, hogy hova tegyem anyámat, hogy az van, hogy ugye a mama vidéken lakik, a festői új Kinyoson egyedül. Na. Egyedül van, és most már hát közeledve a 80 évhez, egyre nehezebben bírja a dolgot, úgyhogy mi már évek óta... Nem, most minek járkál? Nem mondd meg, hogy ne kolbászoljon soha. Nem szereti, hogyha felhozod, én is megértem egyébként tökéletesen, milyen utak vannak arra fel. Maradjon szépen ott. Na jó, de hát szeretné néha, engem már nem akar látni a mama, de az unokái... Akkor vegyél a képedet a falra. De ott van az a unokái képe, és csak van egy ilyen igénye. Menjenek le a gyerekek is. Add le a gyerekeket nyára. Hát milyen jó ez? Lehet odaadni mindenki gyereket. Mint a probléma. De azt már annyira meg nem bírja, mert annyira nincs jól, ugye a pacemaker-e miatt mondtam nektek, hogy azt már annyira nem bírja jól, hogy csak az unokák, tehát mi is zárja be őket a kukorica góréba. A silóba, ha rosszul vitteket. Jó vagy akkor, nem is, ha nincs le. Na, hogy mit csináljak a mamával, érted? Most már lassan 80, pész már a kertet nem bírja, szeretne velünk lenni. Rakd bele egy mózes kosárba, vidd át a szomszédot csöngesbe, és szaladjál. Az anyámat. De az anyádat... Na, rögtön akkor már nem adjön. Hát ez meg... Marika néni, de hát maga közel 8 már nem sírt. Na de hát pont ez a nagy kérdésem, hogy vannak ugye ilyen alternatívák, amikor azt mondod, hogy mondjuk berakod egy szeretetet. Aj, az annyira leadós. De azt már érted, már a nevében benne van, hogy beadod. Mama jól főz. Nagyon. Jó a nyugdíja. Jó a nyugdíja? Jó. Igen? Akkor annyira beveszik. Akar még akkor valamit? Beveszik? De miért a jó főzés miért kell hozzá? A jó főzés, én azért arra gondoltam, hogy ad körbe bérfőzni. Tehát még csináljuk azt, hogy három család, egy hetet van nálatok, két hetet van nálunk, és egy hetet van egy harmadik család. Azt hiszem azért mondod, hogy mert akkor lenne miről beszélgetni a szeretet otthonban. Jó a nyugdíj, és van téma. Bérfőzesd a mamát különböző az helyeken. Jó. Ahol aha, főz, ott lakhat mondjuk egy hetet. Mi átveszünk minden hónap első hetében, mi bevállaljuk. És akkor ő főz rá. Nekünk nagy adagokat. Megfőz, utána tovább passzoljuk a mamát valahol, és az utolsó egy hetet pedig nálad van. Tehát kb. Három családot kell találni, ahol egy hétig mama lakik, vidáman szórakozik az unokákkal, játszik velük, és közben kamatoztatja a főző tudását. És amikor ráugrik a becsináltra, már nem úgy értem, akkor tovább. Nem csinál be az anyát, tehát nem egy, tehát a mama egy nagyon rendes, ja úgy igen. Szeretem, a tisztelet legkisebb jelen nélkül beszélünk egymás édesanyjáról. Amikor pedig vasárnap meguntuk a becsináltat, akkor szóltunk előre. Igen, akkor kicsináljuk. Igen. De az a baj, hogy nem tudom hozzánk venni. Hát ezért kell csak egy hetet.
Egy hete, csak az utolsó hetet. Mert mama... a béka nem engedi. Képzett szeret. Mama majd mind a kettő, vagy egyik sem. Igen, vagy az én anyám is jön. Mama mindenhol egy kicsit spórol, mindenhol vezeti a háztartást, mindenhol rendbe tart. Gyönyörűen takarít és mos is. Elbúcsúztatjuk. Aha. Az adott család átviszi a másik családhoz, és ott mama újabb egyetet kezd el. Nagyon jó, mindenkinek mesélget, majd rólad régi megsárult fotókat mutat, hogy állsz egy telefonnal a kezedben egy szál pöcsben, egy gumilabda mellett. Honnan tudod, hogy van ilyen mindenkinek fotó? Mindenkinek vannak ilyen fotói, nekem is van. Kertislaggal messzelül egy fémvödör biztos, hogy van melletted, és nagyon nagy a gaz. Figyelj, csak nem akarom az anyám kihasználására terelni vissza a szót, de te fizetsz nekem azért, hogy az anyám egy hét ott van. Vagy csak eltartod az anyámat. Nem, megveszek minden alapanyagot, és neked csengetek egy heti járulékot, járadékot, amit azért fizetek, hogy nagyon. Az anyád bér főz nekem. Kezd érdekelni a dalag. Utána átmegy Janiékhoz, ott is főz egy kis főakaját, átadjuk a harmadik családhoz, és az utolsó, minden utolsó hónap, utolsó hetében pedig nálad van egy hete. Egy hetet meg tudtok oldani. Majd jön újra hozzánk bérfőz. Ha addig játszik az unokákkal, és akkor utána megy körbe, de ráadásul ugye ti nem raktok messze, vagy hát akihez bérbe adjuk, ugye, ott ha meg akarom nézni az anyámat, akkor könnyebb elmenni, mert úgy kigyors 250 kilométer. Odaugrasz, megnézed. Jó vagy, mama, jó. Oké, puszi, sziasz, főzzél nyugodt. Főz tovább, ez én vasárnap megjövök. Nekünk van egy kempingágyunk. Kényelmes? Van egy kempingágyunk. El lehet rajta feküdni. Vegában mondjuk nem erős a mama. Hát mind úgy, hogy ugyanúgy csinálni, csak adja ki a húst. Így van, pontosan így van. Csinálni, hogy a húst azért adja ki. Rántott hús helyett egy kis sült prézli. Jó. Csinálni egy kis sült prézli, prízse, rakott krumplit, kolbász nélkül, de meg lehet azt ugyanúgy csinálni, ma megtanulja. Ez egy jó kérdés, hogy hova a fenébe tegye az ember egyet. Igen, nem? Ez úgy hírnám, hogy... Nem úgy érte. A jó édes anyádat. Nem, hát szereted, de közben nem tudsz naponta 400 kilométert utazni, de közben, ha már valami baja van, felügyelet kell. Ez egy baromi nehéz dolog egyébként. Ugye őnek is most is volt egy kis orvosi felügyelet, akkor én fogtam magam, beültem a kocsiba, amit nyilván tök szívesen, és még 20 évig akarok autóba ülni az anyám miatt, vagy még 30-ig éljen 100 éves koráig, csak ez a távolság... És 40-ig a fiat miatt. És ez a távolság ma már érted gond így megoldani. Aha. Ráadásul egyedül van, bármikor lehet bármi baja. Most gondolkozunk azon, hogy mi a megoldás. Tehát hozzánk nem tud költözni, mert van két szobánk, hát most a konyhába fog aludni szegény mama, vagy akkor mi alszunk egyben. Úgy gyorsan nem tud körbe menni? Egy vándorbotta, Mindenhol csak van 30 kedves ismerős minden nap. Több is. Hát. Mamának kicsit költözős lesz a hónapja azért. Igen, minden nap átmenni valahova, és ha megunja, akkor még haza is mehet, ugye? Hát, és minden csak nem az a baj, hogy ő nem tud otthon aludni, mert van háza otthon, tudod, úgy kígyósan, tehát tud hol aludni, hanem hogy mi hiányzunk neki, mi vagyunk, és ő is nekünk. Még van háza, nem ő volt a kezes a kölcsönöket? Nem, még egyelőre meghagytuk abban a tudatban, hogy az az övé. Már a banké, de még nem. És mit mond, hogy mit csinálna? Hát ő jönne szíve szerint, és akkor az van, igen, ő pesti lány akar most lenni, mondta, hogy ő Pesten akar élni, ami ugye rögtön ott kezdődik, hogy ott van egy elakthatatlan ingatlan, mert úgy kigyorsan ma házat eladni nem. Nem tudsz? Hát lehetetlen. Komolyan? Lehetetlenség. Na mindegy, ha valahogy azt el, akkor abból még nem tudsz itt lakást venni, azt nyilván ki kell pótolni, akkor ő azt mondja, hogy ő külön lakásba akar. Milyen válogatós sem a malkutyafáját. Hát most, hát most még hova költözzön? Az is igaz, hogy azért a balkonra nem mehet. A balkonra mégsem. Akkor van alternatíva. Sok dísztávirat azzal elkényeztette. Igen, elkapattad a mamát. Névlap születés, nem? Hát, akkor most veszel neki egy lakást, de hát öreg fát már nem lehet átültetni. Egy asszony, egy parasztasszony, aki érted 76 éve él egy faluban, nem azt mondom, hogy ki nem tette a lábát, mert néha azért elhoztuk, de most berakod egy lakásba, egy harmadik emeletét. Képzeld el, hogyha város csinálnának új kígyózsból, már akkor is. Már város egyébként. Ja, igen, ja, azért. De már akkor is, amikor város lett belőle, akkor is mondta, hogy hát más se olyan, mint a régen. Ez az aszfalt, semmi nem változott, csak város. Igen, ez egy jó kérdés egyébként, hogy mit csinálsz vele? Mert régen nem volt ilyen. Hova viszed? Igen, családi házban laktál, akkor ott voltak együtt a szülővel. Együtt volt, tök jó volt. Jó volt, igen. Igen. De most nem tudjuk megoldani. De ez az otthon, ez meg annyira ilyen beadós, leadós. De nincs már olyan otthon, ami jó. Amire azt mondod, hogy mondjuk van saját lakrésze. Van. Van ilyen? Picit zsebben nyúlos, de van. Fizeted nekem. Igen, havi másfélből megvagy egyébként. Nagyon jó. Igen, és úgy hívják, hogy szálloda. Igen, nagyon jó, érted. A Dunára néz a Lánchídra közvetlenül, nagyon jó. Svédasztalos reggeli. Igen, csak a fene se tudja, hogy ez egy jó megoldás. Az ilyen lepasszintós, de most, ha valaki tényleg nem, biztos, hogy nem csak én vagyok így, aki lakik, érted, két gyerekkel egy másfél szobás panellakásban, az nem tudja oda venni. Na, vidd le Velencére, nem tudod levinni Velencére? Passzod le oda.
Ahogy szeretem, ahogy segíts, azt mondja, passzold le oda az anyja. Most próbálok lehetőséget. Oké, és mi történt? Egy olyan helyről, ahol egyébként ő óriási társasági életet él, tehát Matil néni reggel átjön, lefőzik a kis kávét golyakkal. Matil néni Matil, kis beveri a kis kongyalával. Csak mondom, Matil 94. Mi történik? Mati néni tudja, és rakja a kongyalávaló kis konyakat. És kongyalávalóval reggel azt megisszák. Na most erre alternatív, hogy elviszem Velencére, ahol tök egyedül ül a tóparton. Hát vinni kell Matil is. Csak a Matil nénivel együtt. Egyébként ez jó ötlet, le kell költöztetni kettőjüket. Igen. Erre utóbb észreveszél. Kiültetni őket egy kicsit. Mert valami Matil klónnal, vagy valami dublőrrel nem állíthatnál, hogy mindig jön el legyen. Én vagyok Matil, ne nézzél már hülyének. Tudom, hogy nem tudom, hogy Matil többet iszik. Vigyétek Matilt is. Tudod, mit tudsz, még albérletbe tudod beadni. Aha. De akkor megint csak ott van egyedül. Tehát mert én ezen a szeretet. Na jó, hát azért, tehát a társalkodó nőt már nem tudsz hozzáfogadni. Hát de most valahogy, most miért ül egyedül majd anyám? Jó, akkor nézzük, hogy jössz ki nem jobban. Egyedül, átviszed kordáikhoz minden reggel, és akkor te a Gyuri bácsival elbeszélgetnek. Gyuri bácsival elbeszélget, igen. Hogy sajátított neki ezt a delket, Gyuri bácsi? Hogy lett vicc kapcsolatos ez a delk a kutyapáján? Kis vak nagyva. Kis vak nagyva. Elbeszélget. Nem, hát Velencére ott nyáron sokan vannak. Az jó. Igen, amikor meg mi is ott vagyunk. Amikor van, akkor még beraktok neki egy hősugárt. Rászegezzük. Mama, tavasszal nyitunk, ne nagyon kolbászol, nem mama, mert valahol elalszik, megfagy. Ez a négy góbusz konzervet ossza be. Itt megy a hősugárzó, mama nem csámborol, nem megy el se, a mama helyén marad, itt marad, ül szépen, tavasszal, na csókolom mama. A végszükség esetén itt egy doboz gyufa, az belobbanthatja a nádat. Üljön oda kicsit melegedni a nád köré. Igen, hát ez egy nehéz kérdés, nem egyszerű élethelyzet. Igen. Hogy akkor mondom. Szívtelen állat, vagy tényleg, ha már akkor egy otthonba? Ez nem ennek a függvénye, Feri. Ja? Ha ő ott jól érzi magát, vagy ő menni akar, akkor nem. Figyeljetek, most egy nagyon konkrét példát mondok. Nekem szegény anyósommal történt meg ez, őt is be kellett az egészségügyi állapota miatt, hogy folyamatos felügyeletet igényelt, és képzeljétek el, mi is attól tartottunk, attól féltünk, hogy ő bekerül, és akkor onnantól kezdve már megindul lefelé, és nem. Pont az ellenkezője történt, elképesztően kivirult, olyan társaságba került, hogy éjjel-nappal reggeltől estig ulti partik, tudod, brutál kanasztak partik, hihetetlen udvarlások, az egymás osztása, a, hogy hívják, a, összeállt a kisebb ilyen kis tímek, és akkor az egyik tím osztotta a másikat, ezzel ennek az volt a baj a másik, gyakorlatilag ugyanaz ment, ami falun ment 20-30-40-50 évvel ezelőtt. Szépen ott összeültek, és akkor trécselgettek, pletykálkodtak, és jól érezték magukat, és tényleg annyira felpörgött, annyira kivirult, hihetetlen volt. Egy mi is nagyon tartottunk tőle, de pont az ellenkező következett be, mint amitől féltünk. De lehet, hogy aztán jól érezni magát. Lehet. Na jó, majd kipróbáljuk. Vagy add ki a házat úgy, hogy ő még benne van. És akkor viszont oda költöztetsz valaki. Mamával együtt. Mamával együtt. Tök jó. Mama süt, főz, bérfőz, de viszont oda költöztetsz valaki. És nem mondod úgy neki, hogy külön nem hívott fel rá figyelmeket. Ez itt a konyha, itt a fürdőszoba, itt van egy ilyen kis vizes blokk, ez a kis konyha, és a néni. És akkor, hogyha itt hátra megyünk, akkor itt van a nyári konyha, és a néni. Na, és körülbelül ennyi az egész. Na volt közben kicsit. Süt, főz, átkeveredik, hajnalban fölkeresse, lefekszik, és ott élnek. És érted? Egy ilyen kis kényszerházat. Lajos, valaki van itt a lakásban. De ahogy hagyjad már most. A Feri azt mondta, hogy nem lakik itt senki. Mama, drágáim, kész a reggeli. Matil, mama néha megérkezik, beverik a kis koncsalávalót. Hát nincs ezzel baj, igen. Majd amikor levágja az első malacot a negyedik emeleten, Feri, azt akkor... Azt láthatod a mama, hát, gyönyörűen csinálja. Ferik már az elsőt levágták. Már azon túl vagyunk. Második, harmadik le. Mi már túl vagyunk. Igen. Nehéz dolog ez. Gondold el majd, amikor rólunk is így beszélnek, mi? Szóval szeretettel teszi ezt az ember, de hát most ha kimondod, vagy nem mondod, ez akkor is egy probléma. Igen. Nem? Hát szóval, hogy azért, mert szereted, beszélni, akarod, csak hogy közel legyen hozzád, hogy ne kell 400 kilométert utazni, tehát és egyszer ez. Én már mondtam nekik otthon, vigyenek ki a Börzsönybe, azt hagyjanak ott. De te annak örülnél. Jó, az a baj, hogy ez neked túl jó. Neked az jó. De ez valóban sokaknak egy valós probléma, hogy vagy messze van, vagy nem tudnak minden nap menni, vagy az életkörülmények nem engedik, hogy minden nap lássák, látogassák, menjenek. Tényleg a kilométer miatt, hát ha most valami komolyabb történik, te se tudsz naponta 400 kilométert megtenni, ezért főleg olyan úton, hogy 10 órakor indulsz, és kettőkor még mindig odafelé zögykölődsz valahol, nem? Tehát ugye ezért ez nehéz. És optimális megoldást keresel nyilván, ami mindenkinek jó, azt akarod, hogy ő jól érezze magát, azt akarja, hogy közel legyen az ember, de tényleg így nem nagyon tudod, hogy mi lenne az, ami jó. Úristen, mert amikor a Benny meg a Noel így megbeszélik, ha lesz olyan szerencsére, hogy hova adják az öreget. Úristen, mit csinálja apám? Ma.
meghal, igen, hogyha hova, majd benni. Hova adjam az öreget? A fater. Elviseltetlen, igen, mindenbe beleszól, hova adjuk be az öreget? Hát ez kemény. Mm, igen, rakjuk oda, ahol a gundi van. Majd biztos jól eldumálnak. Igen, és a gundival, a Tillával, meg az ördög. Jaj, Balázs, de jól megjöttél. Maradj talpon, Balázs! Hasszor kaptam meg a sztori díjat, és akkor mi van? Az én műsorvezetője volt a Pécsen! Bunda! Csáló! Így látod az öregkoromat, hogy sztori díjakról és én média személyiségét díjakról fogunk beszegedni a gundival. Úristen, nem akarok megöregedni. Ez itt szomorú. Szomorú vég lesz. Atya Isten. Tudod mi ez? Mi? Végbolj az év média személyiséget behozta. Igen, persze. És majd valahol aztán összeverekszünk a menzán, tudod. Atya Isten, hát ez szép. Na jó van. Játszunk egy Mihelis Norvis játékot, jó? Illetve játszunk. Pontosabban hívjunk egy jó megfejtőt, aki nyerhet egy hétvégét a Magyar Futamra. Ha minden igaz, akkor az mikor? A jövő héten, vagy jövő hét után? A Hungaroringi futam. A Hungaroringen van, így van. Az biztos, hogy a Hungaroringen van. Így van. Igen. Hívunk akkor egy nyertest, és akkor utána lejátszuk ármasugrán. Jövő hét, április 24. Igen? Uh-huh. Azt a betyárját, de gyors vagy. Na, itt van már is a nyertesünk. Halló, morning show. Hey, hello, jó reggel. Hello. Ciao, hello. Sziasztok. Hello, Ádám. Igen, úgy van. Hol, Ádám, kicsit visszhangosak vagyunk. Egy folyosón vagyok, igen. Kijöttem az irodából. Mit csinálsz éppen, vagy milyen folyosó ez? Hol vagy? Mit dolgozol? Dolgozom. Mit dolgozol? Mérnök vagyok. Mérnök vagy, és akkor nagy VTCC rajongó ezek szerint. Igen, így van. Na, ugye a kérdés úgy szólt, hogy, Jari? Hogy milyen helyezéseket ért el a legutóbbi futamon Mihelis Norbi. Ugye volt egy kis fennforgás erre, Balázs is utal, de ezt nem vettük különösebben figyelembe. Te megírtad mind a kettőt, tehát mi volt ez a két helyezés? 6. és 4. lett végül. Mert hogy ugye Ted Björköt kizárták a futamból, eredetileg ugye az 5. helyen végzett a 2. futamon Norbi, de aztán Björk kizárása a 4. kapta meg. Így van. Na, ezen a héten hétvégén lesz a Túrautó világbajnokság, ugye, egészen pontosan, úgyhogy ott vagy másodmagaddal a Hungaroringen és drukkolhatsz Norbiéknak. Nagyon jó. Köszönöm. Olyan, mint hogyha olvastuk volna darab papíron. Örülj már egy picit. Igen, igen, valami, igen. Az életjelet adjál, bármi, csak kivel mész, vagy örülj. Nem és kell, akkor a játékos azt mondta, hogy nagyon semmi, örül. Csak úgy a hangodon, hogy valami lelkesedést. Kit viszel, Ádám? Testvéremet valószínűleg voltunk minden évben, egyet hagytunk itt, úgyhogy most is készültünk, de így sokkal jobb lesz. Hát, ugye? Ez így sokkal jobb. Úgyhogy, jó, meg az. Kollégáktal, meg hasonlókkal van itt pár autórajongó, úgyhogy... De jó. Jó. Nagy öröm lesz, aha, ahogy halljuk. Jól kiszaladtak van. Most a folyosóra, amikor hallották, hogy felkiáltott el és a levegőbe csapt? Igen. Csak én jöttem ki, úgyhogy... Jó van. Köszi, Ádám. Ciao. Én köszönöm. Sziasztok. Hello. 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 Miért nem tud a magyar ember kicsit örülni? Nem, de tényleg komolyan mondom, miért nem örül? Senki nem örül. Lehet, hogy ő nem is akart menni. Nyomott egy nép vagyunk, de tényleg. Jó, valaki jelentült a telefonjáról a választ. Hatszó voltam, de a főhívtatok, hát egyszer is elmenjek, én erőszakosak vagytok, mindegy. Jó, itt vigyek. Hát már mindenki volt a családban, mindig. Odaadom meg valakinek egyet, vagy elmegyek. Miért nem tudom? Egy kicsit, nem? Szóval, hogy nektek ilyenkor nem hiányzik? Dehogy nem, hogy azt mondják. Hogy kiabáljó, tényleg, vagy csak hogy jaj, de jó, örülök, de jó, hú, de vártam, hú, de megyek. Ez a 4 szem voltam, nem baj, most, hogy hívtatok, megyek 5-ször is. De a kicsit fáj, ugye, mert na, egy kis hiányérzet van ilyenkor az ember. Van mindegy, jó, hát ez nem, ez nem egy elvárható, illetve elvárható dolog, de ezt nem tudjuk kötelezővé tenni, ki vérmérséklete szerint tud örülni egy-egy jegynek. Játszunk egy jó kis hármasugrást, már itt is van a hallgatónk. Hármasugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki! Halló, jó reggelt! Jó reggelt, sziasztok! Na, egy vidám hang, Elise, halló, jó reggelt! Igen, igen. Elise, ez a neved, hogy Elise? Igen. Uh-huh. Honnan hívtál minket, Elise? Szegedről. Ugyanamit az Alice, csak elve, tehát Elise, így? Igen, igen, igen. És ez egy rendes női név, hogy Elise? Hát igen. Hát vagy elírták az Alice. Nem egy becené, vagy nem valamiből lett?
Na, hát az Elizabetának a lerövidítése, anyukámat úgy hívják, és azt a nevet nem engedték adni, ezt viszont engedték, és így lettem. Ja, az Elizt engedték, aha. Igen, igen. Jó van, adminisztrátorként dolgozol, ahogy látom? Igen. Mit adminisztrálsz? Számlákat a Szegedi Tudományegyetem pénzügyi és gazdasági osztályán dolgozom, és hát számlákat regisztrálunk, és hasonlók. Azt a minden segít neki, ez jól hangzik. Akkor van segítséged is. Van a kollégainőim, Rita, Márti, Andi és Tünde. Ott vannak a csalók. Igen, elkészültünk. Milyenek a kérdések? Könnyű. Könnyű? Remélem, könnyűek. Na, így szól az első kérdés. Melyik történelmi személy születési neve Vlagyimir Ilics Ujjanov? Nem áll. Nagyon nem tudok. Már ezek a könyveket nem tudok. Lenin. Így van, Lenin. Jó van. Menjünk tovább? Menjünk. Hányszeren versenyeznek egy felnőtt női torna versenyen? Hány? Szeren. Ütöd a netet? Ütjük mind. De nem is gondolkoztok, tehát csak így mindent az internetről. Hát gondolkodok azért, nem tudom mennyire ezek a fele más korlát, és hasonlók mennyire lesznek benne. Uh-huh. Nem egy, tudja, hogy több. Nem, azt lejár mondom, az hogy idő. Fele más korlát egy. Mondjatok valamit, mert lejár az idő. Jó, legyen. Az idő is lejár. Nem, sajnos. Fele más korlát, gerend, attala és ugrás. Igen, négy volt a jó válasz. Négy, egyet, többet mondtuk. Soha nem tiltjuk ugye a webet, meg az internetet, mindig mondjuk, hogy nyugodtan lehet használni, de sokszor egyébként a játékosokon azt figyeltük meg, hogy egyáltalán nem gondolkodnak, hanem inkább jöjjön a net rögtön. Igen. Nagyon stresszeltünk. Igen. Mondjuk még így is vidámabb a hangod egy elveszített játék után, mint Ádámnak egy megnyert játék után. Ugye, hogy azért van különbség hallgató és hallgató között, tehát Ádám nagyobb uskovorsággal fogadta, hogy ott lesz a túrautó világbajnoksága, mint te, aki egyébként nem nyert semmit, de mégis gondolom. Nem baj. A játék miatt mi nagyon próbálkoztunk már egy ideje, és az volt a célunk, hogy bekerüljünk. Mi az ilyen hallgatókat szeretjük. Igazán. Akik így tudnak veszteni, hogy ennek is örülnek. Köszi a játékot, sziasztok! Én is, köszi, sziasztok! Ciao, hello! Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre! 9:30 van. Pontosan jövünk mindjárt a nap legjobb pillanataival. Morning Show. Ez itt a Morning Show. 3:10 lesz pontosan. 5 perc múlva. Itt vagyunk, szép reggelt kívánom mindenkinek, mutatjuk, hogy miről is volt szó. Ma reggel előtte gyorsan még egy kis közlekedés. Trafikon az M3-oson Pest felé, a hajdunánási pihenő után, ezt Karcsi küldte nekünk. Köszönjük szépen. Pomász felől dobogók felé, valami darús autóval dolgoznak, közvetlen egy beláthatatlan kanyar után, és semmi tábla nem jelzi, nehogy valaki hátulról 90-nel beleszálljon, én is alig álltam meg. Baleset veszélyes, figyeljetek, ha mentek Pomázról dobogók felé. Azt nézem, hogy van-e még valami. Nem, a többit azt már beolvastam. Jó, mutatjuk, hogy miről volt szó ma reggel. A drónokról beszélgettünk, felhívtuk Pető György pilótánkat, aki elmondta, hogy itt valóban egy veszélyes jelenséggel állunk szemben. Ugye most már nem telik úgy el hét, hogy utasszállító ne ütközne valamilyen drónnal. Legutóbb ugye egy Airbus ütközött a Heathrow-n felszállás után. És felhívtuk Pető Györgyöt, mondja el nekünk, hogy van erre bármilyen szabályozás, illetve az ember mondjuk rosszat akarna, akkor teheti-e mindezt úgy, hogy teljesen tudatosan elmegy reptér szélére, és felengedi a drónját, és neki vezeti egy repülőnek. Tulajdonképpen elmondta, hogy kis túlzással ezt meg lehet csinálni. Vannak bizonyos szoftverek, amik ugye letiltják a repülőtér közvetlen közelében a drón használatot, de azt meghekkeled vagy kiütöd, akkor bárhol bármilyen balesetet okozhatsz nagyon gyorsan, tudatosan vagy tudattalanul, minden esetre egy veszélyes dologról van szó. Reméljük, hogy nem lesz ilyen. Így van. Illetve kihallgattam egy beszélgetést pénteken, amikor is színházban voltunk, és arról beszélgettünk, hogy milyen az, amikor az ember úgy folyik bele valamibe, hogy akarva akaratlanul a részese lesz, és egy idő után már annyira érdekli a beszélgető ember a háta mögött vagy előtte, hogy elkezdő is egy picit hallgatózni, és hát nagyon sok minden kiderülhet így vadidegen emberekről. Mindent, amit a bélflóráról nem akartál minden tudni. Mindent, amit a bélflóráról az ember nem akar tudni, és arról, hogy egy csúnya antibiotikum mennyire tönkre tudja tenni az ember bélflóráját. Erről beszélgetett egyébként nagyon helyesen 3 idős hölgy. Mi pedig arra kértünk benneteket, hogy írjátok meg nekünk, milyen olyan beszélgetést hallottatok, amit elvileg nem akartatok, és nem nektek szólt. Hát nagyon sok SMS-t kaptunk, úgyhogy ezeket a pillanatokat most újra megmutatjuk. Ez itt a Morning Show
a Klassz FM-en. 10 perc múlva, 10 óra. Csabi, hello, jó reggel. Jó reggel. Hello, milyen hétvégéd volt? Jó volt? Képzeljétek el, nem tudom, hogy nektek volt-e már ilyen, amikor lemerül az elem, és hogy újra kell tölteni, és nem a telefonról beszél. Ez az enyém. Uh-huh. Most volt az első olyan hétvége, amikor bár lett volna valami foci, csak a kisebbi fiam betegsége miatt nem mentünk, és senkinek semmi dolga nem volt. És valamiért úgy érezte az én szervezetem, hogy akkor ezt a hétvégét végig kell pihenni. És ez történt. És milyen egy hétvége, jó? Amikor nem ugrál rajtad a két gyerek. Figyelj, gyerekek, egy másfél éves gyerekkel, meg egy 6 évessel, ez effektíve lehetetlen. Figyelj, nem raktunk tüzet, ha csak nem adod le őket. Nem raktunk tüzet, nem rohantunk sehova. Jó, persze, nem tudom, elmentünk ebédelni egy étterembe, mert hogy akkor Laura is pihenjen. Elmentünk egy nagyot sétálni a kutyákkal, építettem egy bunkert azért a kisebbik fiammal, tehát, hogy de olyan semmi kötelező nem volt, hogy jó, sietni kell, mert oda kell érni. Jó lehet. És egyszerűen, ugye? Azt éreztem, hogy... Minden szabadat iszom, de jó lehet. Néztük a gyerekeket, hogy nekik nem hiányzik-e az, hogy menjünk. És hogy amikor azt mondjuk, hogy most elmegyünk ebédelni, hogy letörtek. Nem Tehát, hogy nekik is szükségük van arra, hogy nem menni sehova. Tehát ők reggel felkelnek, elmennek iskolába, hétköznapot, hazra vannak, gyorsan edzésre menni, és hétvégén olyan jó, hogy nem lépünk ki a kapun. Azt csinálnak, amit akarnak. Ha kell, magukra zárják az ajtót, vagy lemennek ugrálni az udvarra, vagy nem tudom, focizni. És ez egy ilyen hétvége volt. És ajánlom nektek, próbáljátok ki, nagyon jó. Nagyon szeretnénk. Szeretnék egy ilyen hétvégét, amikor nem kell csinálni semmit, de majd kölcsönöm az egyéves gyereket, és akkor néznek, hogy... Volt már nekem kettő is belőle. Elfelejti azt hamar az ember, elfelejti. Majd egyszer beiktatom, hogy milyen az, mikor nem te mondod meg, hogy mit csinálsz hétvégén, de ezt így végighallgatva jó, hogy valakinek van ilyen, tehát ez is jó. És végig aludtál, pihentél, kisekeltél szinte az volt ágyból. Volt délutáni alvás, azt képzeld el, mind a kétszer, tehát szombaton is, meg vasárnap is. Hát mikor volt ilyen utoljára? Persze én azt mondtam, pont egy hete. Bemegyek a kisebbik szobába meccset nézni, mert hogy nem tudom, hadd nézzék a gyerekek, amit akarnak a nappaliban. És tenisz néztél legalább, vagy megint focit? Tenisztet. Micsoda, hát Rafa lehet, hogy jobban tudtam volna aludni. Hát azért a Monfils Rafa döntő Monte Carlo-ba, aki látta, atya úristen. Jó, Leicester meccs is izgi volt azért. Mi? Ahhoz rövid az angol életem. Bajnokság. Ja, ahhoz rövid az életem. Hívjuk a naphallgatóját. Nagyon jó volt a teniszet. De hát nyilván más. Mesélj róla. Nem akarok. Szemét. Morning show. Oh, az bizony. Na végre, ez az. Jó reggel. Jó reggel, sziasztok. Hello. Kitty. Így van. Igen, annyit írtál nekünk, rohadjak meg, ha még egy SMS-t küldök nektek. Soha nem nyerek semmit, pedig én örülnék, aláírás Kitty. Nagyon szerettük az SMS-edet, fölhívtunk, hogy valóban így van. Így van. És nagyon sokat küldtem már nektek is. Tényleg? Nem olvassátok be, így van. Ezt miért veszi minden hallgató személyes értésnek, hogy nem olvassuk be az SMS-ét? Ez egy nem akura... tudom, biztos nagyon sokan vannak, én megértem azt is, na de hogy egyet se, hát ez már hihetetlen. Már 20-at is küld. De jó helyre küldet, nyugtass meg. Akkor oké. Okay. Az igen, jó mert helyre, legalábbis ez átjött. Figyelj, mi ezt nagyon szeretjük, amikor ennyire elkeseredik egy hallgató, azt mi mindig nagyon szeretjük, és akkor kicsit így a hónotok alá nyúlunk, hogy ne keseredjetek el, annyira van remény. Úgyhogy... Hát köszönöm szépen, nagyon köszi. Úgyhogy te vagy a naphallgatója. Jó, küldünk egy szép kis ajándékcsomagot. Kitty, merre hallgatsz minket? Salgótarjánban. Jó van. Megy a csomag, jó? Tarts ki. Jó, köszi szépen. Köszi, ciao. Szia, szép napot. Hello. Ezek után megnézhetitek, milyen SMS-eket fogtok kapni csak. Jó, akkor én is megsértődöm. Lassan nézzük, kiugrom az ablakon. Nem hallgatlak. Egymásra fognak licitálni. Na, milyen zenék lesznek, Csabi? Remek zené? Mondok hívószavakat, ki fogjátok találni. Régit hozok, ismerni fogjátok, sőt, szeretni is fogjátok, ismerlek titeket már ennyire. Még a Jani is szeretni fogja. Úgy. Nagyon magas. 1992 vagy 93. Acid Jazz, Alternative Hip Hop, Trip Hop. Mi? Egy zenekar, amelynek igazából csak egy slágere volt, de még mind a mai napig aktívak. Connected a lemez címe, és a dal címe is. Ó, mi Stereo MC. Stereo MC. Te ilyet játszunk? Na most mondd meg. Mellé nyomtak? Mit volt rá? Ez tudatos? Na tőle tanulják a hallgatók. Vírus került. Mert ezt Stereo MC-t Connected-et nem játszottuk meg ön eddig legalábbis. De most azért, hogy te is tudj örülni, gondoltam, hogy akkor legyen egy ilyen is. Mert a hallgatók biztos örülnek.
De ennek most komolyan örülök. Ez az? Az évek után az első olyan dal, amit hozott. Megvárjuk, egész nap hallgatni fogjuk, legyen amikor, legyen, jó. Mindegy. Minden nap úgy kérdeztem, hogy remegzene, hát ha mondasz egyet, amit tényleg örülök, mert tényleg Katy Perrynek, még David Gettánk is nagyon, de ha Stereo MC's Collective, hát ez egy nagyon jó dal. Komolyan mondom. Csabikám. Hát ezt mikor lesz? Tudhatjuk? Vagy csak valamikor majd? Nem az első órában, ennyit segítek, de déli mindenképpen. Én most hallgatom 10-től, de ki sem bármi. Mit fogok ülni? Húzd fel a polódot, mit adtál odaért a vesédet a programigazgatónk? Igen. Jól van. Csabi, a kívánság műsor 555-55-00, a telefonszám, kérjetek tőle más remek dalokat is egyébként, és hallgassátok meg ezt is, mi pedig jövünk holnap adkor. Szevasztok! Hölgyeim és uraim! Ez volt a műsor, amelyre az ország ébredt. Ez volt már a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora.